Sziasztok akkor! Deus Ex. Kombinálható. Just plug it down. Ez a számítónyíles horoszkóp. Tényleg úgy... Ja. Can't do with those, man. Még mindig lesz vele. Jó. Na, és most... Ja, hogy oda kéne. I think my teeth are loose. Unauthorized personnel detected. My teeth are falling out. Pokud zaznamenáte podezřelou aktivitu, obraťte se na státní policii. Je to vaše občanská povinnost. Fuck, laddie, like I am not a citizen here. I have a permit. It's not like Nekünk this is oda not kéne a illegal. PSA-hez Nor are menni. they.
nagyon az a karakter, hogy még kapaszkodni se kell. Megérkezik, csak is beadni töltök egyet, mondjuk kivettem általam takarva, de ugyanúgy felül meg a mit tudom, micsoda a játék, mikor borítóképek vannak, hogy TikTok alá, amikor valakivel párbeszédezik. Rádión keresztül. Most meg kéne emelnie a metrónak, mert menj a végét csík. I'd rather go see the Bloom exhibit instead of some dumb movie. Ah! It's supposed to be a scathing criticism of the modern age. Far enough, Hanzar. I need to see your paperwork. No fucking around and nice and slow. Well, since you asked so nicely. I'm not paid to be nice. I'm paid to make sure you fuck. Here, everything looks to be up to date. I don't know who sponsors you, but you must have some friends in high places. Most mindjárt egyes állomásra most eljátszod velem, mert még... Eliza 2.0. Még a tegnapi rész végén. Az első verzió. To hell with the police, and fuck you too! That's it! Up against the wall! Itt vagyok ennél az állomásnál. Oda kell az udvarba egy. Már egy fő küldetés, én az egyik épületet jelölget. A 33. I can't believe Rucker's dead. Bastard had it coming. This is only going to make our lives harder. Do you think we'll get blamed for killing him? I'm not a shift in golem yet. This will be my first. Told you I am not going to. Never asked Okay, for help. fine. Come on, Stanley. We would not ask if we were not desperate. Most ide kéne nekem be. Lose my cock! We are starving. Be quiet. Let me talk to him. Please, I swear that Nem, ez is csak azért működött, mert tudunk nagyot ugrani.
Ez egy 4-es szintű. Ez egy 2-es. Oda kék felmű. Itt van egy szellőz, amit használtunk egyszer, az amit rá vezetni. Státní policie vyšetřuje ohavnou vraždu, která se dnes v noci stala v pražské čtvrti Překážka. I think I just lost another tooth. Aby zůstali bdělí a aby se v noci zdržovali na bezpečí. What's wrong with him? Ja, hogy ez? Na, akkor vajon hogy megyünk fel? Na jó, hát akkor... Minit erről ajtót nyit. De jó, nincs... oda kell eljutnunk. Majd hol van tűzfa? De most én sejtettem még oda el. Na, most így megyek körbe-körbe még. Na, van legalább egy kijárat. Anomaly detected. Trace program initiate. Access granted. 90 kredit volt. Eladhatót fegyver. Valaki figyelt bennünket. Ez egy Jensen karakter, mivel mi játszunk, mellette a másik.
Megszereztem, amit öttem a szarvie fájlokat. Anélkül, hogy a riadót kezdettem volna. Nem olyan frissek, mint amilyenek a látogató írt, de látogatókért. De egyelőre ennek is meg kell felelnie. Rossz nap, elfelejtettem, hogy a pénzek, mert tisztán ne aggódjatok. De azt hittem, hogy a szemmel tartanak. Ezért inkább a lakásban lévő szépben hagytam az aktákat. Tudassa látogatóval, hogy a szép kódja 3608. Ne, akkor próbáljuk ezt a 4-est is. Kéne megszereznünk egy 3-as szintet, csak most nem tudom, melyik irányba lenne jobb menni. Anomaly detected. Trace program initiated. Access denied. Oh, but mikor fel is jutok a tetőre, hogy onnan, hogy jutok át, az még. Most megpróbálom a másik irányba menni. Nem jövök semmivel el. Mégis. Anomaly detected. Trace program initiated. Access denied. Ekkorát nem karakterrel. Most így feljöttem, addig oké, de... Oh. Seraph, I found Orlov. He's dead. What? Are you sure it's him? Well, technically I never met him before. I did, however, meet a doctor who looks just like him in Alaska. In that clinic I told you about? His name then was McFadden. Christ, Adam. What exactly happened to you in that clinic? I don't know. I was in the coma ward. It was run by the World Health Organization. Facility 451. Can you dig into it? Of course. I'm gonna search this body and the apartment and see what I can find.
Egy képességpontunk, akkor legyen 150 az életérég. A regenerálásra késletetés ideje. Ez egy gyorsabban regenerál. Ilyen volt kulcs. Fejlesztő Property Bankban található. Találnunk Medical boltba való belépéshez használt kulcskát. Nanopelengé. Valami van ott. Nem tudom elolvasni, de szerintem még papírdoboz. Egy safe is. Magyar fotókra. Most sem néztem, hogy melyik irányba. De hogy arra kell eljönni. Tudok spammelni. Most merre kell menni? Spam. Adattár. Access granted. 75 kredit. Megkaptuk az utolsó figyelési csomagját. Épp most futottunk le az ismeretleneket a fényképen. Futtattuk le az ismeretlenek a fényképen. Ha bármilyen eredményet találnánk, tájékoztatni fogjuk a szükséges lépésekről. Addig is kövessék tovább a lányt. A megfigyelő pedig a fő témával foglalkozik. Megkérték, hogy térjen vissza Prágába, hogy égeljem a vagyontárgyakat különösen. Fő alany tekintetében szükségem lett az orvosi leletekre, jelentésekre, mindenre, amire csak
lehet friss adatokra, gondolom ezek megfigyelőtől kell kérnie. Megvan hagyja őket valahol biztonságban, mint mindig, én is a raktárat részesítem előnyben. Aztán takarítsa ki a lakást és keresse magának egy szállodát, az ütőszeket is fel kell tölteni válogatott bio gyümölcslevekkel. Legyen friss gyümölcs, az a sok istenvert utazás kiszárít engem. A művelet veszélybe került a látogató nyilván. Vezesd a látogató biztonságos oldalra a Bravóba. Mennyire gyorsak lehet, ha a látogató ellenáll, vond vissza a látogatót. Reportálj biztonságról. Mennek tudtuk meg a kódját? De. Ott lent iraktár feltörésével. Egy bizalmas jelentés, mely Adam Jensen kortörténetét tartalmazza. Csak akkor egy infónk van, ez a gép itt. Orló gépe, 2-es szintű. Ezt kell itt bereportolnunk. Egy 3-as szintű adattal. Amely valami érdekfeszítő. Access granted. 220 kredit. Doktor, látom a jelentésében, hogy az eszközeink jól reagálnak az új képességeikre. Ez valóban kiváló hír. Akkor megegyeztünk, hogy 10% instabil arány elfogadható lenne. Aggódom, ha így jelentése. Tudom, hogy így a jelentése mi szerint csak 4%-on mutatkoznak pszichózis jelei, nagyon bíztató. Miért befejezte a svájci emberek vizsgálatát, pihenjen egy-két napot is térjen vissza Prágába, hogy ellenőrizze az ottani eszközeinket. Lépjen kapcsolatban már a fotográffel. Ő mindent megadom, amire szükségem, mielőtt érkezik. Vali, nem tudom elmondani, mennyire izgatott vagyok az eredmények miatt. Egyébként a PH létesítményben végzett kutatásokból láttuk, hogy az emberi DNS nanotechnológiával való elfogadásával csináltuk, az messze túl mindenen, amit a teamnél csináltunk, bár csak gyakrabban lehet még itt. Első kezdben láthatták ezeket a látványos eredményeket, de megértem, hogy a BDC által vezetett új program megköveteli a figyelmünk. Remélem hamarosan visszatérhetsz, el kell majd mennünk a szárazföldre egy vacsorára. Ismerek egy csodálatos helyet Tallinnban, amit imádnál, természetesen én fizetek, kár hamarosan beszéljük. Nos, képzeljétek, Prágába küldtek, hogy felkutassam a 698843. Úgy látszik, megint az én macskóm. Persze elvesztette az irányítás felette, vagy valaki mossa a kezeit azoktól, akik elvégzett. Őt és a többieket nem lett volna szabad elmenni tőlem.
Az én késületeim mindig az ígéretekhez özvettek. A magukéhez mindig vérhez. Dr. Nicholas tipp. De amikor megpróbáltam megtanulni, Olaj rájött, hogy a Prágában van egy lakásban, Le utcán, a T29, valami azt súgja, hogy ez nem véletlen. Elkezdőség belépett a 21. századba, 1899-es úgynevezett bársonyos forradalom és a kommunista uralommal való szakítás követően az évtizedekben Cseh köztársaság sikeresen fogadta el a kapitalista demokratikus életformát, mint bármely más ország a volt Szovjetunióból. A 21. század első felében a köztársaság megtette az első lépéseket egy teljesen feles státusz és valódi társadalmi és gazdasági növekedés felé vezető úton. 2004-re ez a haladó nagyrészt világ is előre mutató ország az Európai Unió tagjává vált. Szerepe az európai közös piacon folyamatosan nőtt. Jövőjük fényesnek tűnt, már csak egy olyan személy hiányzott, aki eléggé előre látta és bátor volt ahhoz, hogy megtegye a következő lépést. Ez a valaki Szafri Zluzika volt. A felkéktől. Anomaly detected. Trace program initiated. Access denied. Jó, elegem volt sígetből, hogy mindig lebukunk. Használjuk akkor a micsodát, a multitút. Szivatgató folyton.
Hivatgató, jó, játszhatjuk ezt így is, hogy... Nem kell segítség a ACL-ből. Még mindig jön át a szar, csak egyre nehezebb tartani ugyanazt a mennyiséget. Bízz bennem, én megszerzem, amit tudok, ami jó ebben a Poznyis srác Varsóban. Hogy azt mondja, hogy sokkal régebbi katonai hadvetést látnak, ami még mindig érdekes lehet. Itt a szokásos, az elrendezés ugyanaz marad. A hétvége előtt eljutunk a szekrényhez, hagyok neked egy pár dolgot, amit átnézhetsz. Egy szép munka, Varsó, szólok Radicsnak. Még mindig a prágai zselyek fegyvereit. És elszállítjuk, ugye? Ez a megállapodás nem kevés készfogás hajsz végre, szóval tudnunk kell, hogy lesz-e probléma. Szükségünk van még egy közvetítőre, aki segít, vagy minden rendben. Jeffrey létrehozott egy második VIP-t a PS7-ben. 0411-es számmal, és mostantól minden kreditet vagy bónuszdíjat abba a VIP-be kell küldeni. Most nem tudok más csinálni, csak a... Alex, ő volt a képen velünk. Szentje Miller, káros, de úgy tűnik, jogosan zaklatott Racker halál miatt. Egy időre elhagyta a várost, talán meg tudom állapítani a valódi lojalitását. Beterek a lakásába. A Havlani utcában is átkutatom. We're going to be short by 3,000. Hey. Bad enough when he was just drugs. Mert annyira nem fontos személy az exit. Hello. My teeth are falling out. Sir? Alex, I'm in Miller's apartment. The man keeps a tight ship. What do you expect? He's former SAS. Military life will make a neat freak out of anyone. If he's got secrets in there, Adam, they'll be well hidden. Everyone's gotta tell.
I just need to know more about him to understand his. Én nem találok semmit a választás feleségben feltétlenül finanszírozásról. És te még ti vagytok, akik az ásnak problémájukban. Ne felejtjétek, biztos vagyok benne, hogy a mi helyünkön volt. Halállás nem biztos, hogy jó. Érzem magam ezekkel az offline kérdésekkel, Jim. Biztos szeretnék segíteni, de elég jó van egyben táblázva ezzel a dologgal, elég idegesek lesznek, ha úgy nyomot nélkül küldenek tartalmat. Ha valami rendszerbe van, akkor rendszer technikusoknak tudniuk kell róla. Amennyiben én tudom, itt minden rendben, szóval bármi zár ki téged, az biztosan a te oldalon van. Jen egyébként remekül van, köszönöm. Mikor a gyerekek elkezdték az új iskolát, akkor ide kerültünk. Mikor végre vissza tudod dőlni, egy kicsit pihenni. Remélhetőleg a dolgot tovább javulnak. Megint én törölnöd kell az utolsó levet, úgy tűnik, hogy van egy árk incidensre szóló aktánk-rendszer. Feldobta utóbbi kénylistán, biztos későn frissítették, nem akarok kockáztatni, elküldjem a csődvezetéket. Most már biztos, hogy ott van, hogy rákeresnél az L3 hozzáférési listára. Még mindig probléma, akkor kérj ideiglenes hitelesítéseket. Keresd meg a A219.4-es 04-es munkacímkét. Meglepett engem, már csak egy évvel vagy itt, de még mi nem hallottam ilyesmit az zárt tevékenységről az államokban. Ez elég friss, tehát sok szerencsét. Virdui. Korábbi leven ezt csatoltam az kapcsolatban, ha már utána néztem, akkor ki kell jelenni őt erre a pozícióra. Nagyon kíváncsi lennék az elmúlt néhány You find anything in that apartment yet? It's like you said, Miller keeps his secrets well hidden. But I'm looking. Valami biztosan nem stimmel, köszönöm. Mindent, amit csak tudsz mondani, haver, köszi. Van egy. I think I got something, Alex. Miller's NSN access card. He must have left it behind when he logged into his second computer. His second computer? Anything incriminating on it? He's going around the system using personal connections to look into things. But that can mean anything. We need to hear more of that NSN conversation. Shit, man, that's risky. But we may have to. Why? You find something on VersaLife? It ain't good. Meet me in the small courtyard near TF-29. I'll explain. Találkozás Vegával TF-29 közelében. Mire legalább átkös kifizetőt megtaláltam az MSN belépők egy titkos szobában, mielőtt használnám, Alex találkoznak a Avlani utcán egyik udvarán. Úgy hangzik, mintha valami újat fedezett volna fel. Jó, most mennyire kell beszélni majd meg ennél, vagy... Erre onnan a cégnél van a Verslav. Ha itt vagyunk, akkor...
Biometrikus adatai tartalma kulcskártya. Márius alhálózatával hozzáférésnek. Hát, itt azt hiszem van egy ilyen kereskedő. Eladunk pár dolgot, amit nekünk nem kell. How long should we keep looking? Are you interested in clean guns for a good price? Come on. I sell to... You crazy! I like. You want to buy? I have stuff for crazy ujobok. Ez valami új szöveg? Mihály. Depends on what you have. You're in luck. For you, prices just went up. Ez a nagy akciót, hogy emelted az árakat. Először is eladom pár dolgot, ez nekünk nem kell, játszom mesterlövést. Akkor kapsz egy kis védőitart. Mi az, ami még nekem nem kell? Ja, itt is van 2. De többi azt talán kell nekem. Ez az akla. Mi ez itt gáz? Akna. Hát, ja, hogyan világít, amit a harci puska először. Megállító. Ja, még ez is eladható. Mit tudsz ajánlani? Hangtompítót. Bónusz szemüveg, ami már kombinátok, mesterlövészpuska. Nyugtató. Devastator. Mi ez, egy automata surkán? A cipuska. Lancer. Géppisztol. Különböző lőszerek, tudod mit? Kíváncsivel tettél a hangtopítóval azt. I have no time for this. You look. Why you're not buying? Hogy ott ereszek a fejedbe, most vettem tőled hangtopítót, azt itt magyarázol itt neki. Maybe later. For now. I like the sound of that. So, what would you do with a dead cannon? Noisy gets you noticed, friend. Causing gridlock for hours and preventing medical transports from getting through. Oyobo, They committed massive you voting interested fraud. in some They rigged the merchandise? electronic voting system and elected a 12-year-old boy as president. In Russia, hacked combat drones attacked St. Petersburg. And in the US, Várjál, emlékszem, úgy, hogy egy riasztó volt, hogy tök mindegy most így. Just keep searching. Arról próbálkoztam, ugyanúgy beszívtam. Most mit kaptam a topítóz mihez? De mi volt, mert fel van szerelve a világ. Pénzkidobás volt.
Mehetek oda vissza, onnan majd csoda Move után. along. That's really something. What is it? Valamiért van ott egy... Alex, you here? Hey, thanks for being quick. Didn't want to be seen hanging around by myself for too long in case you got held up. You can be a gentleman, sometimes. You said you got something on VersaLife. Yeah, a couple of months back, a research assistant was found dead in their Roca Seca beach facility. Special Projects Division. She was poisoned, just like Rucker. She. You got her name? Neek Norstad. Why? You know somebody there? Valószínűleg megint. Doesn't matter. Forget it. Tudom, hogy szerint ott van. Can't stand VersaLife, Adam. Back when I was flying for Bell Tower in Panama, I stumbled into deep shit with them. They're the reason I've got a target on my back. They told my bosses to kill me. If they're involved in this, we'll get them. We just need to know what this is. Tell me more about this researcher. Information we found on Norstad was buried deep. No police report, no autopsy. Just a footnote on an insurance claim, calling it an industrial accident. She was working with dangerous pathogens, wasn't she? Supposedly. Janus thinks there's more to it. He's the one who found the report. Said it was off. Off how? Lots of blank spaces and missing details. Didn't really go into it. You didn't think to ask, did you? You saying I fucked up? I'm saying Janus thinks a lot of things, and somehow always manages to find the answer when nobody else can. You don't find that odd? I find it reassuring. The Collective has people everywhere gathering all kinds of intel. But Janus is what holds us together, helps us make sense of it. He picks the signal out of the static. And yet you've never met him. Nobody meets Janus. Nobody even knows where he is, who he is, hell, even what he is. You get used to it after a while. Me, the key thing is what he finds. Norstad was poisoned, Adam, just like Rucker. Are we looking at some kind of bioweapon here? Miller's access card might help us find out. How? I don't follow you. NSN exchanges are stored in the system's cloud memory. If I log in as Miller using his access card, I might be able to play back more of that conversation he had with the bosses. Shit, Adam, this isn't like planting a bug. You have to actually use the chair. For a while. If anyone catches you. A risk I'm willing to take. Your call. But I want to be plugged in and listening the whole time you're in there. Just be careful, man. Call me when you've accessed the machine. Mi ezért az imént itt nekem?
Átjöttem, zölden jelezte, itt van valakinek a... Használ az NSN eszközt. Alex szerint az összeesküvők elloptak egy biofegyvert a Wellstaff egyik létesítményéből, és az árkot helyezik helyzetbe, hogy magára vállalja felelősséget. Ha kiderítem az igazságot, többet kell vallanom Miller és a főnöke beszélgetéséről. Rövidítünk meg. Úgyis mind a két oldalt együtt. Minden már erre néztem. Marcy. Egy meg kell hallgatni kicsodát is. Miley-nak a... Már utána visszatérünk a... Verified. Agent Adam Jensen. Ilyen zöldjelet láttam. Last week, a truck working for Tai Young Medical got hijacked. A bunch of AUG installation tech was stolen. If I have anything, I'll let you know. Listen up. There's currently a situation in Gollum City. State police have called whoever we're not. Czech state police are being a real pain in the ass. We're Interpol. We're supposed to have jurisdiction. It's word of Dallas Russia's death. Just take a guard up with the body cam. If I have anything, I'll let you know. Are you... Wow. 2 in 1 day. Did maintenance take the plague cross off my door? I'm sorry. Arya was here earlier, and now you. That's 2 agents to walk through my door willingly. You know, while I have you, I'd love to talk with you about Rucker. It's actually why I'm here. You're kidding, right? Because this never happens. Sometimes I literally feel like a dentist. I have a suspicion about who might be behind the hit on Rucker. A name. I-Link came back with nothing, but... But maybe I can use some of my shrink-your tricks to see what I can dig up. Maybe draw up a profile for you? So who's the guy? Viktor Marchenko. He sounds bad. No sweat, it's nice to feel like I'm part of something. I'll let you know if I have any luck. Thanks, Doc. I appreciate it. I hope you don't beat yourself up over the Rucker thing. I'm sure you did everything you could. That's a good yet. I think someone fucked with the cameras. Way too much interference. Gotta look at the obvious first. Ez de még Connolly képe. Egyes szín. This is Dr. Ozan. I'll see what I can do. The days when Tehát... Do.
A kíváncsiság. Kettőt kell elfoglalni, és két micsoda ellen harcol. Szóval tudok erre jönni. Mert ez visszafele mutat oda. Said he went to Gollum first. Na, most elmegyek erre, akkor tudom azt elfoglalni, illetve azt ott. I don't think those teeth all belong to the same person. Shows us where the holes are after the fact. Who's made the most noise in the pro office? Access granted. Miss Connelly. Értékelni az emberei meg akarják találni a vasútállomáson történt robbanás felelősét. Mindenki el akarja kapni azokat az állatokat, de tájékoztatnia kell az embereit, úgy egyelőre csak feltételezik, hogy felelősek ugyanazok a merénylők, akik felrobbantották a rendőrösöt és a szállót. Mi ez az összefüggés? Nem biztos, hogy bármelyik fél vállalhatja felelősséget az állami rendőrségnek van joghatósága, és ezt az embereinek tiszteletben kell tartaniuk. Grefni hadnagy. Jó kérdés. Ha még egyszer szeretném minden rendőrő raktát szerezni a városban, akinek van rá ideje mindenből, amit a besugóink mondanak, és maguktól válítól megtudtam, azt mondanám, hogy a zsarok száma a szervezett bűnözés zsebében van, összeg 30% nem magasabb, de valószínűleg 40%-on van. Reméljük az egyharmad tűnik észszerűnek. Az állami rendőrségen kapcsolatban úgy becsülném, csak 25% kórút, de ez a szám magasabbnak tűnik. Mert a többiek csak a neandervölgyiként viselkednek, de szeretném, hogy szakértő értékelést. Vannak konkrét adatai vagy becslések? De causing several Fortune 500 companies to go bankrupt. Between you and... The Collective is one of the most dangerous criminal organizations in the world. I'm on Daniel's gate, ez Despite is egy whatever egyes szó. praises the underground media wants to say. This is Eliza Cassan, reporting to you. I'm not surprised. From Picus. Egyszer lehet erről menni. That doesn't make sense because of... Erre megyek, akkor mi nem tudom a másikat elfoglalni. Anomaly detected. Trace program initiated. Access denied. Palisade Bank Corporation is now and forever will be I don't know. the best You secure. could put the name of every organization. Csak idegenesen lezárt tőle. Around the clock, around the world. Ahol kúpké, ez is egy egyes szintű. In part one of our two-part look at the human That doesn't make restoration sense because of... Kettőt kell by the elfoglalni. head of the Department of Sociology at Harvard, Dr. Stansfield Christensen. It is a pleasure to speak with you, Doctor. Tell me, what do you feel the Human Restoration Act will achieve? Erről úgy látom, mind a kettőt esetlegesen sikerül. I don't know. You could put the name of every organization on the board and the guard set. Van mégse. The amount of data is huge. Anomaly detected. Most én nyertem, de volt. Access granted. Augmented, natural. It's gotten so wide, so deep, it's become impossible to cross. Alias Chicken, a pilótánk. Nincs szükségem segítségre. Elraktároztam a szerszámokat és kitakarítottam abban nagy részét, hogy nyugdíjas kinézetűek legyenek. Néhány felhasznált közülük, hogy helyettesíts néhány ügynököt a TF-29-nél.
Jim utasított, intézem a műhely biztosítását, mielőtt még kemény helyzetbe hoznál azzal, hogy maguk kérik a biztonsági ügyek elbírálását. Valószínűleg a tűzveszély miatt keményen fognak minket sújtani. Úgy gondoljuk, hogy ez segíthet, ha eltakarítsz néhány dolgot. Meggyőződsz róla, hogy semmi sem ever szanaszít, amit a problémát okozhat. Szóljatok, ha segítségre van szükségetek. Art doesn't make sense because Igen, megértem az aggodalmaid, de az én prioritási listámon jelenleg a terrorizmus megelőző az irodai egészség és biztonság első helyét, sajnálom. Számtalan dolog van az irodámban, amit szeretnék rendbe hozni, de a profit takarító felbérése nem áll a csúcs közelében. Előztes egy hétig a hét végéig válasszon ki ellenőrzött vállalkozókat, ami a kábeleket illeti, mindenkinek fel kell emelni a lábát. Tudom, hogy valószínűleg nem akarod hallani, de az én felelősségem, aztán mondjam neked, az irányai környezet nem biztonságos. A kábelek vannak a padlón, egy szellőző nyílás, amivel áram és víz is van. Mint irodavezetőnek nincs felhasználva hatalmazásom arra, hogy erre kényszerítsem az embereket, hogy javítsák meg ezeket a dolgokat. Biztos vagyok benne, hogy megérti és köszönöm. Megköszörülted egy a torkolat hátam. Na, akkor próbáljuk meg másodkor. Rucker's death has got everything on the red jump now. It seems strange. Art doesn't make sense. The amount of data to check is huge. Are at the center of some disturbing health news right now. The most significant Anomaly detected. Trace program initiated. I don't know. You could pick the name of everyone. Access granted. Na, szinte már nem. World Health officials Simon Daniels gépszertől. Elég alaposan utána néztem. Neki egy hónapja. Valami nem stimmel vele, de nem veszik. De ebben biztos vagyok. Egyébként Vitakerre hálva. Tud valaki Vitaker hadnagyról, akit a Stabnusz dolgozik. Épp most beszéltem a telefonon, és amikor megkérdeztem, volt-e mostanában valami problémának kiterjesztett agitárokkal elhallgatott és kitérő lett. Lehetséges, hogy valaki a zsebében? Simon pozitív, az anya azonosítása Márta, és biztos vagyok benne, hogy Lucas nem az egyik elhunyt valahol. Tehát valahol a szélben van. Fején, a vállán és a hátán lévő kiterjedt zúzutas arra utalnak, hogy fia védte az összeomló törmeléktől. Köszönöm, Simon, nem vagyok biztos benne, hogy a tetszett még két lehetséges azonosítót kaptál, Márta és Lucas Babik. Helyiek, anya és fia. Lehet, hogy az nehezen tudod majd azonosítani őket, mert a papírjaik elég frissek. Egy bántalmazott nők szervezete állította ki őket. Art doesn't make sense because of... Ezt feltöltjük. I'm not his babysitter. Committed massive voter fraud when they rigged the electronic voting system and elected a 12-year-old boy. Ha már alul legyen kövér, Kumasz. Video is much faster, but there's no substance. Missing the White Rabbit led me to Nathaniel Brown, CEO of Santo. According to the net, the guy's a saint. The amount of data to check is Despite whatever praises the underground media wants to sing. This is Eliza Cassan, reporting to you live. Not liking this. Ebben fel van. Have another one. On the floor directly Dallas above you. Williams. Clean that out? Rákeném, hogy azért tevékenységnek után kutatva meg tudom mondani, hogy honnan szerzi a pénzét az árk. Úgy tűnik, hogy pont azelőtt ment el, hogy a zsaruk le akarták volna tartóztatni neoprozin csempészetért. Valószínűleg még mindig azt csinálja. Valószínűleg nem. Ez az egyetlen árja. Bevételeim azt mutatják, az elmúlt 2 órában 7 nagy tűz ütött ki gázhűtében.
Van ott egy kis csoport ártak, talán nekik közök van hozzá. A jezrei hatóságok nem adtak hivatalos jelentést a tüzettől, de ez nem meglepő tekintve, hogy mennyire nem érdeklik őket, mi történik gázhűtében. Ask him yourself. For it? There. You see that? Lermens Mauergate. Ez is egy egyes szintű. Egy pontot kell úgy látom elfoglalni, de kettő ellen harcol. Who's made the most noise in the pro-op movement? Why aren't these gotten so wide? So deep? Never mind. Access granted. We need a timeout. A temporary separation of the classes. So we can clear the air and reevaluate how we can küldte neki, Leren. Lemensz, mostanában sokat aggódom Vince miatt, hosszabb ideig távol maradt, kevésbé tájékoztat minket, és azokon a hihetetlenül ritka alkalmakon, amikor látom, nem kommunikál velem, míg a szokásosnál is jobban, lehet, hogy valami semmiséggel. A belépés megváltoztatta az embereket, ez tény. Szóval a Putini. Megnéznéd, hogy van valami az éterben róla, hogy fennáll-e veszély annak, hogy lebukik, hogy túl mélyre merült-e, ilyesmi, köszönöm, jövök neked egyel elé. Remensz, amit kérdeztél, az mindenkinek tudnia kell, hogy ne érezd magad hülyének, amit megkérdeztél. A T-29-nek az a feladata, hogy nyomozzon és küzdjön a terrorizmus ellen, mind fizikai, mind kibertérben. Ezért, ha egyáltalán OCD-nk nem, ezért van egyáltalán OCD-nk, mert a legtöbb bűnözők talált ismert terroristákkal üzletel. Ez így mindig is jó célpont a megfigyelésre. Amíg biztosítani tudjuk a kapcsolatot a célpont és a terrorista érdekek között, addig a mi hatáskörünkbe tartozik, de addig is hagynom kell, hogy a helyi bűnöző szervek vegyék át a vezetést. Ez a szürke zónát kétértelműséget eredményez, ami frusztrációhoz és rossz vérmességhez. Ahogy a kollégáim mondják, Prága az egyik legnehezebb város, ahol munkát lehet végezni, mert a rendőrök egy része válik fizetési listájánál, és mert a grúzok nagyon valószínűtlen, hogy valódi üzletet kössenek az augusztusi terroristákkal. Tudom, hogy nem igazán az én dolgom, de amivel a T-29-et kifejezetten azért hozták létre, hogy zökkenőmentesen és sokáig bürokrácia nélkül üldözze a terrorista szervezeteket. Nem értem, miért van ennyi probléma az állami rendőrséggel, amint a szervezet bűnözés átlépje a nemzetközi határokat, azon mi hatáskörünkbe tartozik. I think I found something. Ja, futassuk át ezeket a gépeket, amiket. Get Jensen inside. How am I supposed to get anything done? Now Talos Rucker is dead. Yeah, I guess he won't be coming in for questions. And we can look forward to even more bombs. Damn straight. There's chatter on the web. 3 fringe groups are already threatening retaliatory action. Dr. Jennifer Phillips. Ez is egy egyes szín. Megint kettőt kell elfoglalni. Nézzük, van valami értékes, nem nagyon látok. Access granted. Új pszichológus. Chen, a jövő héttől T-29-nek lesz egy pszichológus, a Dr. Delara
Amellett, hogy mentális egészségügyi ellátást nyújtott a 29 személyzetnek, a PODI profilokat fog készíteni és segít a 20 tárgyalásokban. Amikor ideér körbevezetni, a gyengék kerülni és segítene neki megrendelni, amire szüksége van. Köszönöm, Jim. Már egy 3-as szintű. Tesztelni a leggyorsabbnak. Anomaly detected. Trace program initiated. Access granted. Még tovább van. Van egy szép, amit fel lehet tőle. Törvényszéki csapatot támadtak Ruzinka állomáson. Erről ma másodszor csapott le Ruzinka pályaudvaron a lebombázott épülete, amikor egy ismeretlen támadó áttért a rendőrségi kordonokat és kegyetlenül megtámadta a törvényszéki nyomozókat. Konkrétan rólunk szól a cikk, de állami rendőrség nem közölte, hogy hányan sérültek meg, vagy haltak meg a csapattársai közül, de nem tanúk a vérfélőről számoltak be. A másik támadás indítik a nem világos, de a nyomozáshoz közönálló források szerint a férfi tegnap a terroristák dolgozhatott valószínűleg robbantással kapcsolatos kulcsfontosság bizonyítékokat próbálta eltávolítani, mondja Alexa Warner rendőrségi szóvivő. A gyilkos letartóztatás egyre ismeretlen, úgy vélik, a belváros vezető meteorológuson keresztül menekült el. Megölték az augmentált riportert. Az állami rendőrség ma este hátborzongat a gyilkosság ügyében nyomozott a prágai plazéka kerületén. A helyi augmentált riportert Angela Gwynn, aki leginkább számos nagy visszhangot kiváltó politikai leleplezésére ismertek, feldarabolva találták egy sikátorban, felhívjuk a polgárok figyelmét, hogy legyenek éberek, az éjszaka maradjanak a biztonságosan jól megvilágított területek.
Egy 2-es szintű. És összesen 4-et kell elfoglalni érte. Egyszer tudok erre menni, utána innen oda, amoda, legvégül pedig így. Tudnám spameltetni. Ez csak kíváncsi vagyok már, mi van ott az adattárban. Van még egy. Jó. Access granted. XP-t is mit tudom, még itt kaptam. Neoprozin. És egy háromszög, ami másodikat találok ilyen belőle. De hát ez mobil cuccolás. Jelenleg 3700 és 5500-et összeformálna, azt tudnék egy új képesség. Én 2-t találtam, azt ennyi van a játék. Biztonsági. De szóval vezet. Hát amit kamera figyel, de... Ez egy vallatószoba? De mondom, kihallgatásina. Válaszolsz. Nem akartam felmászni rá, csak ő. Meg szerintem ezt már olvastuk, mert nem kaptam őket sem. Cigarettás dobos.
És egyes szintű. Innen nem tudok arra menni, mert az összefele mutat. Innen tudok arra fele menni, vagy innen így arra. Akkor gyorsabban ki tudjunk szállni. Okay. Na, van valami értékes dolog. Van egy egyes szintű adattár. Bankszámlasz információ. 5 kredit. Anomaly detected. Trace program initiated. Access granted. De látjuk, ezt a kamerát ki lehetne kapcsolni. Vagy ezt. Esetleg a cellában. Akkor van itt egy védelmi ágyú. Mi jelenleg mozgás. Akkor van a szerviz. Ezt elmegyek az egyiket, most tudom. Ja, itt jövök le. Hey, Adam. Te adtad nekem a lejtére ez a kulcsot, nem? Vincent Black. Vince átörést értem el a politikai kurssal kapcsolatban. A kampánymenedzser egy VIP páncélteremben lakik. PSC-t. Vészaba 6-os sor. A kód 1960-96. Jó szórakozó. I heard about Rucker. That's terrible, Adam. He was our standard bearer. What direction will the movement take now? I don't know. I spoke to Miller as he was leaving. Told me he was going to Gollum City to talk to the state police. I hope he has better luck than you and Smiley did. Because if you think that Prague is bad now, imagine what'll happen if reaction to Rucker's death gets violent. I'd rather not. Yeah, FUBAR is what'll happen. What a week. And meanwhile, I'm going crazy waiting for Dr. Ozen to get back to me with my test results.
How did it go with Dr. Roseanne? She ran some tests? I swear to God, Adam. These tests they give me are more stressful than being in the field. When I'm out there, I have immediate feedback every second. And when you're doing these tests, they just stare at you and take notes. I don't like it. Nobody does. When do you get the results? Dr. Ozen didn't say. I don't know, hopefully in a day or two. Try and stay positive. Always. So what do you think of our new doctor? What do you mean? I just wonder what she's really doing here. Things are heating up here in Prague. We can use all the help we can get. I'd be worried if Interpol didn't send a psychologist. Besides, I spoke to her for an hour. I like her. Just seems suspicious to me, that's all. We've never needed a psychologist before. Who's she watching? Come on, Adam, you keep talking like that and Chang's gonna change all the locks again. There are 87 agents in Prague, and I just finished handing out the new keycards. I should get going. Okay, talk to you later. Várjál, neked mi a kettes szintű? Na. Erre jövök, ez a legrövidebb út. A másik meg így lenne. Vannak adott maguk legalább 2. Megint a legrövidebb úton akkor meg szigor. Anomaly detected. Trace program initiated. Access granted. Ne óvózzél. Várjál, szállítmány végre megérkezett. Meg kell mennem, mielőtt befejezed a műszakot, úgyhogy elviszem. Szükséged van, mielőtt elmenjél, de ki kell töltened a szokásos adagolási jelentéseket a számítógépen, mielőtt elviszed a gyógyszereket. Jelszó ma neuprozin. Igen. Elmentem megnézni a széfet, és örülni fogsz. De nem veled van baj, úgy néz ki, mint az áramkari probléma lenne. Én néhány nappal elég, mire újra megjavítom, majd tájékoztatnak Arancsira, hogy komolyan vettél engem, és legalább valaki megért, hogy szüksége van a biztonságra ezen a helyen. Megpróbáltam megváltoztatni a kódot, biztonságos tárolóhelyre rendelt frissítés részeként, de nem működik. Követtem a szokásos lépéseket, de még mindig a 20-23-as értéken marad. Mindegy. Mit tegyek be? 3-szoros sípoló hangot hallok, amikor valaki megpróbál erősíteni. Azt hiszem valami velem baj van. Vagy talán én vagyok. Ki tudja. Ezért
Ezért vagyok én a felelős a fegyverekért. Álljál, mivel tudom, hogy vissza akarsz térni a terepben, gondoltam tisztázok néhány dolgot meg. Ő egy klasszikus, világklasszis pöcs. Ehhez nem fér kétség, de ahogy hallottam, van valami rossz története Oaks-szal. Nem mintha úgy tennék, mintha tudnám, hogy mi az. Persze nem mentesíti őt attól, hogy tisztességes ember legyen. De ez van. A pöcsöt félretéve meg profi és felismeri, milyen hasznosak lehetnek a vészhelyzetben. A helyzet azonban az, mivel Prága az egyik leginkább OG ellenes a város bolygón, valószínűleg nem a legjobb hely egy augmentált ügynöknek. Utálom kimondani, de akár jó fiú, akár nem, a gondolat egy jól felfegyverzett és jó képzett alkok járkálnak az utcán, a legtöbb embert halálra rémíti. De ha engem kérdezel, a legnagyobb problémája Jensen. Általában az ügynökök megfelelnek. De úgy tűnik Jensen különlegesebb bánásmódban részesül. Miller igazgatót hibáztatom ezért. Meg régebben óta van itt, mint bárki más, és mindenki ránéz. Ő a helyettes mindenben, csak a nevében nem. Szóval Millernek nem kéne térdénél fogva elvágni őt. Elias, szívesen szeretném, ha tudnád, hogy nem csak azért csinálom, mert ez a munkám, hanem akkor is megtenném, érted, ha nem lenne az. Remélem, minden rendben lesz, hisz, hogy így lesz, egy figyelemre méltó ember vagy, sok okból kifolyólag. Állít el rá. Még egyszer meg akartam köszönni a relaxációs és meditációs tippédet. Amikor újra kint leszek a terepen, és újra változás hozok, sok mindent a segítségednek köszönhetek. Köszönöm még egyszer erről. Innó vírus szerezt. Ez már egy 4-es szintű, de megvan valahogy a kódja. MP gránát, ez mindig hasznos, bár kevésbé gránát, aztán eddig. Ez egy 5-ös szint. Várjál, mielőtt hol lenne belőle. Csinálunk egy mentést. Úgy játszom, mint a mi sem történt valami. Netán nem sikerül. Oda kell eljutni. Ehhez rögtön ponton, hát erre a legrövidebb. Már van biztonsági szinteket nézve. Anomaly detected. Trace program initiated. Most te foglalod nekem, vagy nem? Access denied. Most azért nem tudom használni még a lockdown karirat. Vagy az árás. Akkor lenne itt lőszer. Fegyverek.
Belépés, betörés nélkül. Persze, hogy konkrétan. Anomaly detected. Trace program initiated. Access granted. Én nyertem. Ennyi jó. Hogy el a felszerelés tár. A lőtérén már voltunk, de... How am I supposed to get anything done? If I have anything, I'll let you know. Legalábbis egy... Because Dad has got everything on this stuff as efficiency. New vaccines become obsolete before they can even reach infected areas. That doesn't make sense because of, you know, the obvious. Kopar a torkod? Ja, Pedro, a belső gum, aki a technoér közelében lakik, jelentette, hogy van egy raktárhelység az udvaron, ahol talán a válidok hagyták a fizetségeket a barátaiknak az állami rendőrségen. Még a kódot is megadta a 2469 gép. Őt egy ügynek, de nem ér el a nevét. Liza's blog is reporting that Talus Rucker was killed by an illegal augmentation freely available on the black market. Probably some nut. A félkot már úgy lettem már. És éreztem a másik oldalról. Should find out, but it's not a priority. Támogatás. Tiny interruption and you're fucked. Could be anyone, really. És törjünk be a szerverszobába. Egyes szintű egyébként, de így... Pessimistically optimistic. Elvileg pofonszerű lenne, de függetlenül megszívadhat a játék. Vagy erre, vagy arra megyek, és akkor ide bejutunk középre, vagy itt elmegyek erre, és így arra. Vagy esetleges így arra. Ezek a egyik opciók, itt lehet, hogy vannak kettes szintű arattárak. Hát nézzük. Anomaly detected. Trace program initiated. If I have anything, I'll let you know. Milyen gyors vagy. Access granted. Még egy pici. Mivel lassabb lettem, kópottam.
Az meg jó jönnek a feltöréshez. Egy másik kulcskártya, nem lett volna nálunk. MSN kulcskártya, szerverszoba. Van még egy hack. 5 másodperccel lehetne lassítani a szolgáló admin, egyes szint. Ezt kell nekünk be. Egyszer így, igen. Van itt egy nullás. Tudok erre menni. Anomaly detected. Access granted. Azért volt riasztás, mert egyszerre többet akartam elfoglalni. Ez az ünnepet automatikusan generált új jelszavak, Cseng, Peter Csengnek, Apuzázia, Abházia, 5609, 5689, McGrady Duncan, Black Vincent, McGrady Duncan, Ráp 007, Black Vincent, Origami 1970. Még lehet, hogy jó jön, hogyha metalne gépeiket kell. Ez a könnyebbik út a bejutás a szerverszobából. Aha, ja. Én nem tudom, felmenni már. Kinek nem hackeltük meg még a rendszerét. A pszichológus doktor az itt van, de... You know my door's always open. Except, of course, when it's not. Probably some night. Adam, I'm glad you came back. Örülök, hogy visszajöttél, hogy valami hasonló. You've got to look at the obvious first, right? Being paranoid. No, I'm telling you, someone's hacking into the server and reading our email. It's got to be Director Miller. He's got access to all our communications for security reasons. I'm telling you, they were hacked. It wasn't Miller. He wouldn't have to go through a back door. Vízforralóval lehetne dobálózni, de... Egy zsebtitkárról látom a széken egyébként. Only BRM, RM Code, Paul Westline. Előtte Kiadó MG találkozott, prágai csoport, szekta által megtagadott szándéka,
prágai szegény negyében található telephely vezetője anya, akit főpapként hivatkozik magára a terrorista csoport, az árk nem erősítette meg a tervezett művelet felemelkedés időzítése közben el. Szereztünk egy jelszót, hogy még ki tudja nyitni. Na, igen, ez mosogatok, mi ez? Azért érdekes, ezek kisebb helyiségek, de úgy látszik, ez férfi és női egyből. Itt nem tudom miért van egy nagyobb. Mondtuk már mindenütt a földszín. Tehát ez a fő küldetés tartozik. People don't pay much attention to me, so I see all kinds of things they wouldn't want anyone else to know about. Ez azt, aki hely kihasznál rá. Nem csinálj. Ja, megtegyük Smiley, mire jutottam. Itt van egy. Van egy safe is. Dr. Daniel Fletcherrel kell majd mindjárt beszélni, ez egy 2-es szintű. Ezt kell elfogalni, meg azt ott. Egyszer tudok erre jönni. Innen tudom majd azt. Anomaly detected. De jó. Trace program initiated. Access granted. Kicsit sietni kell. Tisztelt Fletcher, méltányaink a i.BL című krémi novellájának beküldését. Míg a prózai stílus érdekes, ha nyers is. A tartalom egy kicsit kívül esik a cégünk komfortzónáján, és őszintén szóval néhány helyzetet még távolról sem találunk hihetőnek. Jelen pillanatban nem kívánunk tovább menni. Smiley, az egyik barátom az állami rendőrségen hallott egy pletykát rólad. Azt hiszem tudja, melyikre gondolok. Nem fogom elmondani senkinek, mert magánügyén nem tartoznak rám, de mégis rosszabbá teszi a dolgokat köztünk és a zsaruk között, mint amilyenek, akkor szólnom kell Millernek, Debbie. Smiley, igen, természetesen ráérek, ott találkozunk. Szabad. Még később ebédelni van egy
nagy ügy, amin dolgozom, de még nem, mindig nem tudom időt szakítani az angol órádra. Szólj, ha tudsz majd. Na, ez egy 3-as szintűt kéne nekünk meghekkelni. Persze, hogy takarva van, és ide kell eljutni. Ez egy 2-es, meg egy pont így eltakarva nem látom tökéletesen. Van egy 4-es szintű adattár. Anomaly detected. Trace program initiated. Access granted. Nem mi volt? Kézműves alkatrész. Meg egy szoftver, amivel ekkel is könnyítenik. Dekoráció. Na nézzük, mit tudtam még. Oh, hey. Adam, what's going on? Miller sent me to... Back on my progress? Really? I said it would be done when it's done. You can't rush these things, Adam. Excellence takes time. Right. So... I was right. Am I good or am I good? Vagyis? What did you find? Egy tervrajzot. Oh, just some isolated fragments from what looks like the bomb's timing mechanism. And get this, it's a stanek. Nem tudom, mire gondolsz, de... Csehül van valami szó, de most ebben nem ötem. Stanek. The bomb's timing mechanism was a wristwatch? Well, to address your incredulous tone, a mechanical timing mechanism is not as silly as it sounds. Security scanners can detect anything with a suspicious electronic circuit, so using a low-tech solution is really clever. Stanek watches are custom made locally. I think I'll pay the shop a visit. It's probably closed. Let's see if I can find you a second option. Yeah, got it. Nomad Stanek, founder and owner of the store, lives in the Davnia Vod district near Pilgrim Station. That's Putnik Nadraji in Czech, I think. Building number 96, second floor. Nice, I'll check it out. Great, let me know how it goes. Jó van, akkor találkoztunk Smiley az irodában, aki azt mondta, hogy keressük fel 8 darab bridge szoftver, 30 van a játékban, a másik nem tudom, 3 kereskedő. Smiley felfedte, hogy a terroristák bombáinak felrobbantásához használt időzítő mechanizmus egy egyedi készítési karórából származik. Most meg kell találnom Nomad Staneket, az órásmestert. Van egy boltja a közelben, de Davnyi kerületben lakik, a 96-os épület második emeletén. Szereztünk egy pontot.
Akkor növelzi éleket erő regenerációját másodperceki sebességig. Gyorsabban. Még gyorsabb lenne. Majd van ez a sérülés egészségi regenerálás. Na most egy jó kérdés, hogy elvileg a másik feladat, mint párhuzamos. Chatter on top of chatter. Art doesn't make sense I because don't of have a good moderation. feeling about the health insurance hike. Még mindig 5500-ra kell a következő év kiformálni. How long is Director Miller going to be in Gollum City? He told me as long as it takes. He's coordinating with state police. That explains why he went home to change first. He keeps his personal field gear in his Could be anyone, really. The amount of data to Of course shift he through does. is He likes huge. his privacy. Is it true he actually lives in a penthouse? Don't get me started. Yeah, we've seen it all. PC centralizáló titok. Elügyek aztán. Számított igazságról szóló információkról szól. Azért tartjuk úgy, hogy a legnagyobb dolog az elmúlt 15 évben Prágában történt. Ez egyben a legrosszabb a piacétben 2017-es létrehozása örvendetes. Belendülést hozott a gazdaságban és visszaeszte Prágát. Térképre javítva mindenki életminőségét, vagy mégis azóta a vállalatok ezrei egy befolyásos tulajdonosokig bújtak el az alattomos falak mögött, lehetővé téve sokak számára, hogy kényelmesen megkerüljék a normális szabályozás vagy átláthatóságot az üzleti gyakorlatokban. Úgy tűnik, nem a vállalatok fizetik meg a legnagyobb árat ezért a titkolózásért, amikor a PSC alkalmazott nem régiben megpróbált érzékeny adatokat ellopni a bank riasztója, halálos biztonsági rendszer hatékonyan kiiktatta a tolvaj jelölt. Beliszilt büszke szülei, Tájvár és Ozsiró ezt szerencsétlen, de megnyugtató. Ezt egy szerencsétlen, de megnyugtató példaként. Megnyitatott példaként mutatták be arra, hogy ügyfeleink miért tekintik biztonságosnak a privát adataikat. Az a tény, hogy az emberi alkalmazott képes volt veszélyeztetni a világ legbiztonságosabb adatbankját, aggasztani kezdte azokat, akiknek érdekeik vannak. Egyelőre egy dolog fájdalmasan világos, hogyha úgy döntesz, hogy a titkaidat a Beliszilt bankba tartod, ne felejtsd el a jelszavot. Mindenki ismeri Elizé Kasszant, akik évek óta jól bünteti fel a rossz híreket. A Pinkus félretájékoztató magójának szócsöve értékes árucik a világ legnagyobb média cirkusz. A világ egyik leghírettebb ember. Híresebb ember. Úgy tűnik furcsának, hogy a kamerán kívül olyan keveset tudunk róla. A Zong incidens után Kasszant rejtélyes összeomlás szemben. Itt ennek olvastam volna. Art doesn't make sense because of, you know, the obvious.
Thanks for taking care of those conspiracy nuts, Jensen. Man, the thought of someone knowing where we are, I mean, I'm supposed to be digging into this Janus hacking collective, but I can't do that if I keep looking over my shoulder, waiting for the next bomb to go off. Any progress on Janus? Why? What have you heard? Get jumpy. Just curious. Janus has officially hacked into my sleep. I wake up trying to figure out who's tracking who. Sometimes I think I'm this close, and then nothing. But I am starting to learn one thing. Vagyis? What's that? The less I talk about how it's going, the better it seems to be going. Guess. Szóval most egy szóval tartalak, azért nem tudsz dolgozni. You were brought in specifically to track down Janus. You ever work with them in the past? I'm not one for collective ideals. Chang looks out for Chang. Sometimes our routes ran parallel, ships in the night kind of deal. Is the collective as big a threat as people say? People like to romanticize these kinds of hacktivist organizations. You don't see it that way. They're anonymous, powerful, and convinced they have a stranglehold on what's right and wrong. In my opinion, that makes them very dangerous. Rólad mit lehet tudni, Peter? How did you get started here exactly? Miller came to me in prison. Helping him set up a cybercrimes unit was my way out. It's a pretty good deal. Sure, if you're looking to exchange one set of impenetrable walls for another. At least in prison, I didn't owe anyone anything. Here, yeah, I don't know. They do a good job of reminding me that I have a lot to be grateful for. Saying they hired you because they knew you wouldn't ask questions? No, no. Maybe. Look, I do ask questions. A lot of questions. Just not always out loud. Some sleep, Chang. You sound like you can use it. Whoever we're not thinking. Rucker's death has got everything on the web jumping. Újságot már bújtuk, a fiókban van valami. Hát két dolog, ami nekünk lehet később jó jöhet. Could be anyone, really. Be careful out there. Meredith gyengéppen. Egyes szintű. De attól még kibaszhat velünk. Arc doesn't make sense because of, you know, the obvious. Most csak erre tudok menni meg. If I have anything, I'll let you know. Arc doesn't make sense because of, you know, the obvious. Nagyon könnyűnek tűnik, hogy mindegyik nulla. Whoever we're not Access thinking. granted. Meredith, megértem az álláspontját, de az egyik legveszélyesebb kockázat az ön hátterével rendelkező ember számára terápiát regresszió. Lényegében azt történik, hogy személy azt hiszi, jobban van, aztán úgy viselkedik, mint régen. Aztán szakember követésé figyelmen kívül nélkül nem veszi észre, hogy visszaesik, ami már túl késő nem lesz.
Saját érdekében erősen ajánlom, hogy legalább egy ülésre jöjjön el. Egyelőre csak egyet. És megnézzük, hogy állsz. Kérlek, fontold meg. Szeretném megköszönni az aggodalmát, de nagyon keményen dolgozom az utolsó terepautámban. Munkacsoporton kívül, és sokkal jobban vagyok, mint voltam. It's whoever we're not thinking of. Miért mutatod azt, mint hogy lehetne még lefele vinni? Tényleg nem érzem, hogy felelősségteljes lenne számomra, hogy egy blokknyi ülést vegyek igénybe nálunk, mikor valószínűleg van itt valaki, akinek nagyobb szüksége van rám, mint nekem. Meredith, Ethan, most az OOO-ban van. Szükségem van a WVI. A Juggernaut által használt ismert kódokról sosem tette fel a szerverre. Legalább bezárja a gépét, amikor nincs itthon. A jelszava Wrecking Up the amikor visszajön, meg fogom változtatni vele. És aztán örökre zaklatni fogjuk emiatt. Csenk. It's whoever we're not thinking of. Amiért szereztünk egy hozzáfér. The NSN is a great piece of tech, but with all those functionalities, it requires constant updating. Could be anyone, really. Benjamin Scott, ez is egy egyes szint. Could be anyone, really. Csak eltörök meg minket. Na, jó kérés, hogy itt erre megyek. Art doesn't make sense because of, the obvious. Rucker's death has got everything on the web jumping. Valami más van még, nem igaz? Access I don't know. granted. We could put the name of every organization on a board and throw darts at it. The amount of data to Végre is sikerült huge. megszereznem az kutatási parancsot, amit kérte az internet kávézóhoz. Horrible place. Kérlek, nem mondd el senkinek a gyanúdat, hogy Janusz ott tartja kapcsolatot egy helyi ügynökkel. Ezt nem fogják elfogadni, mert szerintük ez egy helyi ügy. És így az ő hatáskörükbe tartozik, nem a miénkbe. Úgy szereztem meg a parancsot, hogy úgy tettem, mintha gyanúsított kapcsolatban állna az The amount of data to shift through is huge. És tudna a robbantásról, majd szólok, ha megérkezik a parancs, azért ne csinálj semmi. Figyelem mindenki, a harmadik negyedéves TF-29-es lövékverseny mindjárt itt van. Art doesn't make sense because of, ne feledjék, a lőtérénk mindig nyitva áll, a TF-29 arzenál bármelyik légfegyverével korlátlan lőfegyverrel. Még egyek... Még eleget gyakoroltatok? Elég. It's whoever we're not thinking of. Nem. Tudom, hogy Miller azt akarja, bombázáson dolgoz, de kérem, hogy radar alatt tájékoz. Továbbra is tarts szemmel, Janusz. Rengeteg emberünk van. I don't know. Rozinkán is. We could put the name of every organization on a board and throw darts at it. I've managed to track Vince all the way to the Repertory Cinema yesterday at noon. Could be anyone. The camera doesn't show him going out. There must have been another exit. Did he meet somebody there? How should I know? Dr. Talos Rucker, former medical doctor and former leader of the Augmented Rights Coalition, now deceased. It's long, even for Black. If I don't hear from him by tomorrow, I'm going to Miller. It's a good thing you got that signal booster offline. Agent Singh spent a long time getting in with the Jinn. Be a shame to have it blow his cover. Mit tudsz adválni? Radic Nicoladzéről. We could put the name of every organization on the board and The throw darts at it. elusive Radic Nicoladze. This guy's a piece of work. Driven and ruthless. When he came up, he was the youngest boss in the Diwali crime family. The man spends more money on suits than most people spend on their houses. But don't let the looks and the haute couture fool you. He's the boss, he's in control, and he squashed more than a few people who tried to take him down along the way. The obvious.
Rucker's death has got everything on the web dumping. Konstantinról mit mondasz? Ah, the Diwali called this guy Constantine. Like that's supposed to be intimidating, right? We don't have a last name for Constantine, but until his death in the Rizika bombing, he was a high-placed member of the Diwali crime family, answering to Otar Botkavelli. We suspect he has lots of connections in the upper echelons of the organization, all the way up to Radish Nikoladze and beyond. Between you and me, I suspect that he's a Pakhan, a spy that watches a Diwali lieutenant closely to make sure he doesn't make a move on the boss. We could put the name of every organization on a board and throw darts at it. Who's made the most noise in the pro album? Security First is an anti-aug group dedicated to keeping humans human, all pure, no augmentations. In their obsessive pursuit of this goal, they have taken extreme measures and are suspected of being responsible for multiple acts of breaking and entering, vandalism, and theft. On occasion, they've even become violent, being implicated in several assaults and murders as they push for their goal of human purity. They've been quiet since the incident. Art doesn't make sense because of... This guy is the face of the Jinn and a charismatic force of nature. They call him the Bull of the North and the Heart of the Jinn. Real name Salar, works in conjunction with his cold and calculating brother, Wasim, who saved his life during the AUG incident. He is proudly augmented and parades his AUGs around wherever and whenever he likes. The hatred of AUGs from groups around the world has only emboldened him in his organization. Még az első pályán lévő. Volt így. Akkor Wasim Alamról mit mondasz? Ah, Wasim Alam, the head of the Jinn, former limb clinic doctor and surgeon before he turned to more profitable enterprises. He brings the same cold and calculated approach he brought to saving lives to running his business with his brother, Salar. Testvére. It's just chatter on top of chatter. Akkor a Jinnről mit mondasz, mint szervezetről? I would have thought you'd had your fill of these guys since Dubai, Jensen. The Jinn, a group of smugglers led by twin brothers Salar and Wasim Alam. Their exact base of operations is unknown, but it's most likely in Muscat, Oman. The brothers Alam have been in operation since 2020 and have greatly expanded their operations since then, recruiting mercenaries, ex-military, nationalistic agitators, and other colorful criminal agitators from Afghanistan, Iran, Iraq, Saudi Arabia, and the surrounding region. They deal in drugs, weapons, medical implants, AUGs, and they occasionally throw in some human trafficking. We could put the name of every organization on a board and throw darts at it. The reason we have to speculate so much is that they don't tell us their plans. Árok Szégről mit tudsz? Ah, Agent Singh, great poker player. I still owe him 100 credits. So I hope his incursion with the Jinn lasts another few months. You know, maybe he'll forget I owe him the money. The materials needed for a booby trap. Ő volt a beépített ünnök, akint meg kellett menteni. Could be anyone, really. Oh, here we go. The Diwali crime family. As you may already know, they're one of the largest crime syndicates in Eastern Europe, but they do business almost everywhere, from Northern Europe all the way to the Middle East. After their humble beginnings in a coastal town in Georgia, the Diwali quickly moved from gambling to more lucrative criminal enterprises, till they found their specialty, smuggling, which includes human trafficking too. The Diwali can get anything to anywhere. It's as if borders just don't exist to them. But their rapid expansion came at the cost of their Georgian purity when they started incorporating an ever-increasing number of Russians into the group. If you ask me, I think a major power struggle is coming within the Diwali. One of the old versus the new. The past versus the future. We could put the name of every organization on a board and throw darts at it. Majd mit nem kérdeztem tőled. Utárbotokkal leverő, mit mondasz? Otar Botkavelli. This guy's a classic. They don't make many like him anymore. Sharp mind, a real businessman. We could put the name One of of those every gangsters who thinks organization that on a board crime is a and throw darts necessary at it. evil, you know? If it's gonna happen, he's there to make sure people have respect and make good money. Good business. Could be anyone, really. He is a Vano. Venom, Otar's former number 2, now deceased. Another one bites the dust, I guess. Good riddance, I say. There's always too many petty crooks out there. Tehát átjása szerint meghal. Hello. Needle in a haystack. Art doesn't make sense because of, the obvious. You know as much as I do about these guys. They're augmented, well-trained, and very dangerous.
And they seem to be massing weapons and augs for some sort of attack. We don't know what yet. How many have they Vagyis lost nem in the last 3 sokat months? összete is többet, mint én. It's whoever we're not thinking of. Hát már a doktort akar már meghalni. Dr. Talos Rucker, former medical doctor and former leader of the Augmented Rights Coalition, now deceased. You know the rest. Melyiket mondta, az ide nem sikerült. Viktor Machenko. Art doesn't make sense because of, Everything we know the about this guy obvious. can fit on one yellow sticky note. We know his name, Viktor Marchenko, if that's his real name, and nothing else. I mean, we can't find a trace of him anywhere. Pedig ő lett az árknak az új vezetője I don't know. valószínűleg. We could put the name of every organization on a board and throw darts at it. Az anyáról mit tudsz? The Church of the Machine God has a leader, but all we know about her at this point is that she's a woman and they call her mother. That's creepy, right? I think that's really creepy. The reason we have to speculate so much is that they don't tell us their plans. Józsefről az építőről? Joseph the Builder, former member of the Church of the Machine God, now deceased. It seems he was the main architect and designer of the Consciousness Collector, the machine the Church of the Machine God wanted to use to help them merge with the Singularity. A Gépisten templom. Here we go, the Church of the Machine God, and to some, the Church of the Machine, without the God. And then again, to others, the Singularity Church of the Machine God. This group has so many names and subgroups, it's hard to keep track. And believe it or not, they've been around in one form or another since the early 1970s. There are a lot of contradictory reports on who they are and what they want, but in general, they all want the same thing. They want to merge their consciousnesses and become one with the Machine God through a ritual they call Ascension. Na még akkor... It's whoever we're not thinking of. Mit tudsz erről a Samistatról? The government? The editor of Samizdat is a man known only as K. He works out of an underground newsroom somewhere in Prague, which is the principal hub for an extensive network of secret sources and rogue journalists working all across Europe. The amount of data to shift through is huge. You've heard of these guys. ARC, or the Augmented Rights Coalition. They're a human rights group who, on the surface at least, is trying to provide equal rights for augmented people. It was started by Dr. Talos Rucker soon after the AUG incident when Rucker started to speak out against the anti-AUG legislation that was being passed by several local governments. If you ask me, it's not working. Things seem to be getting worse. ARC preaches non-violence, but a string of terror attacks has put them on the terror watch list. So I'll let you be the judge. Samizdat is an underground news outlet that prides itself on being the anti-Picus. They offer incisive and opinionated takes on current events and eagerly disclose sensitive information and or leak documents to the public. Sometimes this information comes from secret sources, and sometimes it comes from actively hacking or even breaking into places where sensitive information is kept. Journalistic integrity and a genuine commitment to truth tends to balance the organization's more extreme-leaning conspiracy bent. For every wild speculation, there are at least 4 reasoned arguments backed by tangible evidence. Of course, a tinge of paranoid conspiracy-mongering is inevitable, given that members of the group are considered criminals. Any kind of intelligence or international security agency is rightly very nervous about Samizdat's cowboy approach to information liberation. Could be anyone, really. Mi az a szabadság új fiai? New Sons of Freedom, or NSF, is a small group of militant constitutionalists and secessionists operating in the continental United States, particularly in the Pacific Northwest. The group was formed as a reaction to the American government's increasingly authoritarian regime. Art doesn't make sense NSF is committed to fighting the influence and control of a group of unknown people they believe to be the Illuminati with strategic guerrilla warfare strikes. They are suspected of having ties with Janus and the Juggernaut Collective. Art doesn't make sense because of, what to say about the Juggernaut Collective that isn't speculation. A bunch of their members were running operations out of Montreal in 27, resurfacing for a while in 28. You heard of the Rifleman Bank Station? Bell Tower? Anyway, the collective is a group of hacker activists, or hacktivists. Oh my god, I hate that word. Dedicated to the cause of freedom. At least that's what they say, or what their actions appear to say. They fight corruption by exposing hypocrisy and protecting the unprotected.
No one knows the real power structure inside of the collective, but there is one name that echoes over the darknet, and that name that echoes even louder than Hex, and you can talk to Peter Chang if you don't believe me, that name is Janus. And some say Janus runs everything, while others think there is no Janus. Horrible place. Could be anyone, really. What? Comma. Janus. I mean, what can you say about him? Or her. Nobody really knows who or what Janus is. But what many believe is that Janus is running the most dangerous hacking group in the world, attacking corrupt politicians and businesses on a global scale. The corporate world is terrified of Janus. I don't know. We could put the name of every organization on a board and throw darts at it. Jó, hát ami a táblán van dolog, az mindegyikről informálódtunk. The amount of data to ship through is huge. Van egy zsebtitkár. It's whoever we're not thinking of. Amiből új Angela. Angie. Jobban bíznék a megérzésében, mint a legtöbb embernek bizonyítékaiban. Kizárt, hogy Valley Number 2 tulajdonában van. Akkor egy rakás 110%-on sem tiszta. Éppen egy dolog közepén vagyok, amitől most nem tudok elszakadni. Nézd meg magad, csendben, mondd el, mit találtál. Vince, ismered az udvart, amikor utca végén van tőlünk. Néha oda megyek munka után, bekapok valamit. De ott van egy szekrény, amit nem mindig is gyanús volt. Nos, ma megtudom, hogy Otomály. Megtudtam, hogy ott áll Otokovelié. Hivatalosan nem mehetünk oda parancs nélkül, és a megérzése nyilvánvalóan nem elég ahhoz, hogy kapjunk egyet. De feltöltöm az ajtókódját 3874. Egyikünk bemehetne ennek nyugatosan, csak úgy megnézném, mi van oda bent, mit gondolsz, főnök. Ryan Baker, kettes biztonsági. Art doesn't make sense because of, you know, the obvious. Na nézzük csak. Oda kell eljussunk. Velem felénk ott van. Erre tudok indulni. Anomaly detected. We could put the name of every Trace organization on a program board and throw darts at initiated. it. Ah. Could be anyone, really. Azt a hivatalos nénikérek már meg. Felbosztad 4-esre. It's whoever we're not thinking of. The bank, the government. Hát persze, hogy rögtön kiszólt, mert egy 3-assal indított velem, hogy nem volt egy rövidebb. Could be anyone, really. Ez itt nincs összekötve, vagy most milyen faszom van? We could put the name of every organization on a board and throw darts at it. Ez kerülés volt. Anomaly detected. Trace program initiated. Access granted. Art doesn't make sense because of, Még volt időm, pedig ez... Baker, úgy tűnik a főnököt megint eltűnt. Úgyhogy ezt mondom neked helyette. A Charlie Team rajta ütött a neoraktáron a vízparton. A legtöbb szemétláddal előtte magát, egyet elfogva tartunk. Takadj, hogy kapcsolatban állnak a szervezett bűnözéssel, de ezt neked kell eldönteni, a tiétek. Ryan, még mindig a masszakedeken vagy, ugye? Ez a Red Queens nem lévő besújtom. Kaptam, szóval ez legális. Fiát Dominikot nemrég a háta mögött kölcsönkéte ott áll. Botovki, Valley, I don't know. We could put the name of every organization on a board and throw darts at it.
Otára azt hitte, hogy Massa jóvá hagyta, és kölcsönötte a fiúnak a pénzt, az anyja kegyeibe férkőzzön. Most, hogy az asszony haragszik Otára, Otár dühös Dominikra, Dominik pedig nem hajlandó leülni az anyjával. Radics nem bánná, ha Otár elvesztené az arcát, de ez a család pénzébe kerül, ezért mindenkire mérges. Ez még robbanás veszélyes lehet. Lövészverseny, igen. De ezt személyzetek mindennyien valakit, aki meghalt ebben az akcióban. Az egyetlen vigaszunk azért haltak meg, amennyien mindennyien hittek. Próbálták jobban tenni, amire ugyanakkor nincs mentsége arra, hogy a küldetés egy szerencsétlenségbe fulladt, amilyen volt. Az okokat, amiért ez történt, most alaposan kivizsgálják. Mindannyian tudjuk ennél jobbat. Mostan fogva fogunk is. Az eredményünk olyan pletykákat a tudomásból, meg megkérdőjezik, hogy miért mi vagyunk a felelősek a műveletekért, és nem a Moszket állomás. Ezek a találgatások irrevelánsok és szakszerűtlenek. Elvonják a figyelmünket arról, ami az, hogy kiterítsük, hova ment a helikopter. Mi embereket vesztettünk el. A mi feladatunk, hogy megbosszuljuk őt. A megemlékezést hamarosan megtartjuk, minden igaz. If I have anything, I'll let you know. Could be anyone, really. Angela Rizzo. Nem tudom, mit kerestél az állomásban? Esett az állomáson sokat. Idegesek válikban. És oly módon, ahogyan eddig láttam. Art doesn't make sense because of, the obvious. Tucker's death has got everything on the web jumping. It's whoever we're not thinking of. Még van két kép, ami... That had sentimental value. Marcelina Carter gépe egyes szintű. Körbe körülmények. We could put the name of every organization on a board and throw darts at it. Could be anyone, really. Nézzük azt a 4-es adattárat. Art doesn't make sense because of, the obvious. Simon elhallgatott egy helyi kommunikációt, amelyben egy raktárhelyiségről beszélnek, amelyet a kirakodó helyként használnak. Utána viszont is kiderült, hogy a közelükben van néhány napja, figyelj. És több váli tagot láttunk kibejárkálni, le kéne néznünk oda. Ha már tudjuk, mikor lesz rá lehetőségünk, nem akarjuk eléreszteni őket. A jelenlegi kód, amit használnak, 6354. De ha változik, majd tájékoztatlak benneteket, köszönöm. I don't know. We could put the name of every organization on the board and throw darts at it. Híreket. Újra van engedélyem. Minden képviselőnek köszönhetem, aki kialakult az üzletet. Nem mutatlak téged a hivatal. Alfanumerikus megnevezéseket, de alapvetően csak a lábam megnevezését kell megváltoztatnom, és már is üres szolgálati listán vagyok. 10 nap múlva indulunk Afganisztánba. Szóval úgy tűnik, hogy kedvenc unokatestvéred visszatér a jó harcba. Vigyázz magad, Richie. Selina ellenőriz az MSM lábafal, még mindig 100%-os mostanában. Sok hacker kísér. Meg kellett ellenállnia. Néhányat még mindig azt mondják, hogy paranoiás vagyok, amikor folyamatosan a biztonsági eljárásokat sürgetnek ezen a helyen. Mintha nem lenne elég szar, mint meg kell javítanom. Az új kódot kell használni, hogy bejuss. Megváltoztattam a billentyűzetet 77, 34-re. Szóval végeztél a diagnosztikával. Én ezt két kódot is szereztem.
Ja, már egy másik itt Chang already updated it. Could be anyone, Robert really. ellen egyezzi. The amount of data to ship through is huge. Innen be tudjuk hordba. Mik vannak? I don't know. We could put the name of every organization on a board and throw darts at Értékes it. cucc, nem nagyon van. It's just chatter Van on top még of egy chatter. valami. Ja. Art doesn't make sense because of, you know, the obvious. Ja. Anomaly It's whoever we're not detected. thinking of. Trace program initiated. Access granted. Rob úgy tűnik, Could be anyone, really. gyanúja. Janusznak van egy ügynöke Prágában, hogy feltetik egy adatfolyamat, amit Janusz használ, hogy kommunikáljon egy magas szintű kapcsolattartóba. It's just chatter on top of chatter. Amit eddig megfejtettünk, az azt jelenti, hogy az ügynök Prágában van. Mai dátum és It's whoever mielőtt we're a not BL thinking of. számít el. Ez úgy hangzik, mint egy földi műveltet. All we can do is speculate until someone Ezzel steps lehetne. up. Lemez. Bob. Yuan, Lebedev és a Janusz I don't know. közötti lehetséges We could put the name of every kapcsolatot organization on a board and throw darts at it. kapcsolatot hogyan homályosunk, de úgy, hogy a Janusz szeret homályos lenni, elrejteni a dolgokat, anélkül, hogy úgy tűnne, mintha elrejtenék volna őket. Egy kapcsolat biztos, hogy egy Anna Kelso nevű felfegyvesztett amerikai If I have anything, I'll let you know. a Lebedev cégében láttak. És két a pletykák szerint néhány évvel ezelőtti Janusz nevében tevékenykedett Panamában. Kelso holléte jelenleg ismeretlen, de ha megtaláljuk, biztos vagyok benne, hogy megerősítjük a kapcsolatot a kollektív vezető és az NS alapítója között. Art doesn't make sense because of, you know, the obvious. The amount of data to ship through is huge. Elvileg szereztünk Vincent cuccaihoz hozzáférést. Could be anyone, really. Close to breaching the Blade's defenses, despite an almost astronomical number of attempts. Vonatjegy. Egy Berlinbe szóló vonatjegy, amelyet Vincent Black irodájából talált. Prága, Berlin és Dresda. Between you and me, folks, I think they're wasting their time. This is Eliza Kassan, reporting to you live Kiadható from sör. Picus. Ariel is constantly bringing the best of the latest technology. Our portable data solutions have massive storage capacity, flexible screens, and over 1,000 other unique and patented features. Art doesn't make sense because of, you know, the obvious. Elvileg van a GPS hozzáférés. Deadly infectious diseases are at the center of some disturbing health news right now. Origami. The most significant of them, in terms of human cases and death toll, is an antibiotic-resistant strain of tuberculosis that has been spreading quickly through the Indian Whoever we're not subcontinent. thinking of. World health officials are scrambling to contain the outbreak, even as work begins in San Hát Francisco. nem kattints csak már, ezt az abetűt bepötjük már. Cutting-edge Rockaseka Beach facility to find a more aggressive cure. Sources Nem érzékel az abetűt a inside közöttünk már. that this most recent strain mutates so quickly, new vaccines become obsolete before they can even reach infected areas. 1970. Experts are working day and night, not only on aggressive treatments, but on new cures and methodologies that will prevent deadly outbreaks from occurring at all. Vono nulla. This is Eliza Kassan, reporting to you live from Picus. A moszkvai emberek megerősítették, hogy a Dráling merény nélkül augusztusban szállít Csehországba. Gyanítjuk, hogy a többségük jelöletlen teherautókon keresztül távozik, de jelenleg nehéz biztosat tudni. Mert határozottan úgy tűnik, hogy a rendőrség egy része
hátba támad, hogy másfelé nézzen. Nem rosszabb, ha valaki elég elszánt ahhoz, hogy ördöggen üzleteljen, de nem tud eleget fizetni sem, hogy senkinek sem fog hiányozni, de úgy tűnik, adválik. Boldogan zsebre vágja azt a kereset, amiük van, és eladja őket harmadik félnek munkáért, szexiért is, vagy alkatrészekért. A csapat még mindig állítja az összes teljes jelentést, elég undorító. Nagy. Russia, hacked combat drones attacked St. Petersburg. And in the US, millions of workers lost their jobs when the collective leaked classified corporate documents, causing several Fortune 500 companies to go bankrupt. Between you and me, folks, Collective is one of the most dangerous criminal organizations in the world. Despite whatever praise I have... Egy 5-ös szintű. Persze, kettőt kell elfogadni, és még ráadásul nem is látom, hogy... These are the greatest concerns of the digital age, and we at Palisade Property Bank have made addressing those concerns priority one. Information archived within the walls of Palisade Property Bank is beyond the legal jurisdiction of any government. Assured of anonymity. Palisade Bank Corporation is now and forever the best secure corporate archiving. Around the clock, around the world. Always watching, because you are always watching. Van még valami, ott van még egy egyes adat. I am joined by the head of the Department of Sociology at Harvard, Dr. Stansfield Christensen. It is a pleasure to speak with you, Doctor. Access granted. Képest elég könnyen ment. Jungle Pizza. These social justice warriors fail to see the bigger picture. The Og incident threw everything off the rails. Since Még ezt itt nem néztem át, vagy most az oldalról. the rift between augmented and natural has gotten so wide, so deep, it's become impossible to cross. We need a timeout. Temporary separation. It's whoever we're not thinking of. This being enacted as a form of subjugation is both It's right there. The obvious thing in the world. The amount of data is huge. Gotta raise my Because if they do, the level of hatred and suspicion aimed at them, it's horrifying. Who made the most noise in co-op? It's whoever we're not thinking of. Hasn't done everything I have done. I don't think those teeth all belong to the same person. Ezek az ügynökök. Gondolom, de... The materials needed for a booby trap. Probably something. There. See that? Tanken meg Grey. If I have anything, I'll let you know. Well, they're not the most cooperative people. Hey, Jensen, I'm busy. Get lost. Flexible strings, and over 1,000 other unique and patented features. Aerial, up in the stratosphere.
deadly infectious diseases are at the center of some disturbing health news right now. Help you with something, Jensen? I heard you were on point looking into the gold mask mercs from Dubai. How's that going? You should be more concerned with your own investigation, mate. Especially now that you've evaporated your only fucking lead. You got something you want to say to me? Your orders was to bring Rucker in alive, so we could sweat him for the bombings. That's not gonna happen now, is it? What happened? You get a taste for blood in 27? No, your ignorance is exceeded only by your charm, McCready. Is that a fact? You think you know me? I'm starting to get a pretty good picture of your type, yeah. You don't know shit. I could say the same about you. Look, I've got work to do, Jensen, so if you don't mind... Why do you have such a problem with me, McCready? You don't even know me. Oh, I think I do. I've worked with your type before. You roll into barracks with your solid-state muscle, think you're more capable than the rest of us slobs. You afraid of being replaced? Please, mate. They broke the fucking mold when they made me. Besides, I think it's been proven that there's no substitute for good old-fashioned organic clockworks. So, again, if you don't mind, I have work to do. So no all can ever live down the incident, is that it? It's meant to be an interrogation, Mr. Shit-hot ex-cop, because you're dancing on my last fucking nerve. You afraid it's gonna happen again? Listen, Frankenstein, I lost 3 men. Good men, because one of you fucking robots had his switch. I warned you about pushing it, didn't I? Still, that was unprofessional. Look. We all lost something during the incident, some more than others. But the people responsible are still out there, and they need to answer for what they did. I'm not asking you to be friends, but we can't stop them as enemies. Mismatched tools, bound by a common goal. Is that it? Something like that, yeah. Oh, maybe that is all we need. Suppose we just let time tell. Right. I'll see you around, McCready. Sure. De nem biztos, hogy puszipajtások lettünk tovább egy... A devastating blow against basic human rights. But these social justice warriors fail to see the bigger picture. The AUG incident threw everything off the rails. Since then, the rift between augmented and naturalism has gotten so wide, it's become impossible to cross. The air and reevaluate how we can coexist peacefully. So the sentiment that it is being enacted as a form of subjugation is false then, Doctor? Unequivocally false. The goal of the legislation is to ensure that they are as safe from us as we are from them. I am not augmented, but I have many friends who are. And most of them are afraid to walk outside their homes right now, because if they do, the level of hatred and suspicion aimed at them, it's horrifying. A teljes személyzetünk mindannyian ismerünk valakit, aki meghalt ebben az akcióban. Well, there you have it, folks. It sounds like UN Resolution 3507 Yeah, we've seen it already. may be the solution the world is looking for. Végül van plegykákat jutott a tudomásom, meg megkérem még felelősség a műveletét is nem. Mindkét államos delegatek irányvállalások és szakszerűtlennek elvonják a figyelmüket a feladatok, kiderítsük. Ja. Global leader in fair, unbiased
Mivel nemrég csatlakozott csapatunkhoz, röviden be akartam mutatkozni a nevem, Dr. Delere az jelenleg a prágai iroda rezidens i.BL. Pszichológia, profilalkotás, túlszárgyalási, bűnügyi kommunikáció terén nyújtott tanácsadói képzés mellett én leszek a személyzet pszichológiai értékelését és tanácsadásaért felelős személy. A 29-es munkacsoportnál végzett munkám jelenlegéből adódóan minden ügynek ilyen nagy kockázat van annak, hogy érzelmi stressznek és potenciálisan traumának van kitéve. A mentális egészség ugyanolyan fontos, mint a fizikai egészség. Nem fontosabb azért fontos, hogy megfelelő szakmai támogatáshoz hozzáférni az ügyek során is, amelyeken dolgoznak. Várom a következő hetekben mindenkivel személyesen találkozhassuk egy kezdeti konzultációra. Jensen ügynök. Úgy látom, nem vette még át a neoprovin készletet. Mint a múlt hónapban rendeltem minden. Azt is észrevettem, hogy ez már harmadik alkalom egymás után, hogy késik a recept kiaváltásával. Tapasztalatom szerint az ennek a hasonló ügynökök hajlamosak arra, hogy próbára tegyék határaikat, megtakadják maguktól nélkülözhetetlen gyógyszereket. Akár biztonségből, akár túlzott macho érzésből, abból a jó szándékú de helyben ugyanaz mások, nagyobb szüksége lehet rá. De ez egyik jellemzően. Őszintén ellenőrzés kérek, de javasolom ne késsen többet, mert kénytelen leszek feltételezni, hogy máshol illegálisan szerzi be egy gyógyszert, és kénytelen leszek jelenteni önt a központnak. Köszönöm az együttműködését. Hát most már begyűjtük. Még mindig várom az utólagos jelentést. Mindannyiunknak meg kell írniuk, tudod? Még sok itt húzza a sarkát. Én magam írom meg. Garantáltan nem fogsz benne jól kinézni. In the hands of irresponsible journalists, it can be. Underground websites and radio stations continue to praise the Juggernaut Collective, Kettes szintű Strickland Hall. for exposing big money corruption. Oda kell ráütni, és persze, ami azt közelebb van hozzá. These hackers leave in their wake. Last year, the collective shut down London's traffic grid, Ez visszafele, azt nem tudom, csak erre tudok menni. preventing life-saving medical We should find out, transports from but getting it's not a through. priority. In Chile, they Annyi committed azt nem massive engedélyezett, voter fraud csak. when they rigged the Ja, már electronic visszafele voting mutat. system Aha. and elected a 12-year-old boy as president. Tehát vagy erre megyek, de akkor ezt az adattárat tudom így foglalni, és így arra, vagy erre, és utána így az adattárat foglalni. Lost their jobs when the collective leaked classified corporate documents, causing several Fortune 500 companies to go bankrupt. Yeah, we've seen it already. Between you and me, folks, the collective is one of the most dangerous hol van criminal tűzfa. organizations in the world. It's not going to help our relationship with state police. This is Eliza Kassan, reporting to you live from Picus. Exclusivity. Érzékeny információ. Probably some These nuts. are the greatest concerns of the digital age, and we at 40 Palisade XP. Property Bank have made addressing those concerns priority one. Information archived within the walls of Palisade Property Anomaly Bank detected. beyond the legal Well, they're not the most Trace cooperative program people. in access granted. anonymity. Amit lehet, hogy Palisade Bank kiszedtünk. Corporation is now and forever will be the best Strick, secure az állami corporate rendőrségre archive. tartóztatott, hogy Irina Markova nevű. Yeah, we've seen it Most already. papírokkal próbált átkelni az ellenőrző ponton. A 18 hónap az ártagja. Because you are always Alexi watching. felvételt készített róla, Embark hogy on course the an police don't want him important there. look at the Human Restoration Act. I am That's joined gotta by the raise head some of the rakja egy Department of korai Sociology at sajtótájékoztatóján. Harvard, Dr. A Stansfield zsadok persze nem Christensen. akar járni nekünk, de It is én a pleasure to megbíztom speak magam. with you, Doctor. Miller igazgató megbízásom Markovával az, meg akarja tudni, milyen mértékben kapcsolódik az árk robbantáshoz. Probably some nuts. And it's a pleasure to speak with you too, Eliza. Köszönöm a figyelmeztetést, de a Lesztára mindent tudok. Már a célkeresztemben van csak időkérés, és felejtsd el Salzburgot.
These social justice warriors fail to see the bigger picture. The Og incident threw everything off the Nap este rails. egy helyi árk szimpatizással ordoltani meg tudja-e valamit a bombozásról, és két nevet mondott. Lasta egy prága, egy csempész, akinek valamilyen kapcsolata van Dálival. Egy ambiciózus feltörekvő neon csempész, aki Vaznovornól évre hallgat. Úgy tűnik valamilyen területi háborút hívnak, nem tudom mit kezdek el, de remélem hasznosnak találod, ha csak nincs még valami információ a te oldalakról. And most of them are afraid to walk outside of their homes right now, because if they do, the level of hatred and suspicion aimed at them We should find out, but it's not a priority. They want to feel safe again, and the Human Restoration Act can give them. Most várj meg, még elmész onnan. Is he trying to make contact with Tibor? I have an undercover operative in ARC, but I haven't heard from her since the rioting started. Az mit a te gépedet piszkálgattam? It's not going to help our relationship with state police. Igaz, mint lezártam, mutattad a gépet már, nem? Yeah, we've seen it already. Not so much fuck with the camera, it's way too much interference. Tomáról is bejöhettünk volna. Sources close to the bank tell me that no hacker has ever come close to breaching the Blade's defenses, despite an almost astronomical number of attempts. Between you and me, folks, I think they're just wasting their time. This is Eliza Kassa, reporting to you live from Picus. Ariel is constantly bringing the best and latest technology. Our portable data solutions have massive storage Mielőtt bemásztánk a gépbe. Valamit jelöltél nekem. Ja. Hármas szintű a fejnek gép. Ide kell eljussak, de nem látom, hogy ezt vagy az oldalt kell használni. Access granted. Lehet a másik ágon lett van még valami, de... Nincs szükség ideglenes megbízó levél, említéztem. Itt a jelentés az USA-ból. Most, hogy megvan, amire szükséged van, örülnék egy gyors előlépésnek. Frigyes is 24 órán belül. Titkosított fájl összefogó előnézet. Belépési adataim összekuszálódtak, megpróbálom időspórolni, magam szerzem meg az árkjelentést, de az L3-os hitetesítőn valamiért nem működik. Ideiglenes hozzáférésre lesz szükségem, még valaki hivatalos személy utána néz. Jim, a tartalom és terjesztés szigorúan belső biztonsági elérések megfelelően történik. A teljes részleteket lásd a szervezeti szabályzatban. Mille igazgató. Itt Martin Pedersen, személyes nyom követést végzik, és megpróbálna lehető leggyorsabban megoldani a problémát. Az első ellenőrzésük 5 percen belül megtörtént. Az üzenetek kézbevételékor. A probléma egy mélyebb jogosultsági hiba lehet. Amit még nem tapasztaltunk, addig is érvényes megoldás, hogy kérjem Mr. Mendelli-től egy ideiglenes hitelesítőkártyát. Elnézést kérjük a kényelmetlenségét, és tájékoztatni fogjuk, amit megoldódott a probléma megoldását.
Meg lehet holnap. Gyerünk srácok, a T-29-et azért hoztuk össze, hogy elkerüljük a bürokrácia kérések lelassulását, és most még a saját szervezetükön belüli fájlokhoz se tudok hozzáférni. Hogy történt ez egyáltalán? Ez nevetséges. A tartalom és terjesztés szigorúan belső biztonsági eljárások megfelelően történik, és részteket állt a szervezet szabályzatban. Miller igazgató úr, tisztelt uram, úgy vélem az itt az idei felülvizsgáljuk Adam Jensen helyzetét. Fél évvel ezelőtt a fenntartásaimat fejeztem ki azzal kapcsolatban, hogy meghívjam őt a TF-29-hez, hivatkozva a város ellenes légkörére. Jensen tekintély tiszteletnek semmiből vétele és a közös irányítás nehézségére egy olyan különleges személy esetében, akinek alkalmak és saját maga jogosult feladatai irányításához úgy érzem, hogy minden pessimista javaslatom beigazolódott. Nem javaslatom, hogy elbocsátjuk őt, itt az ideje, hogy legalább a TF-29 hierarchián belüli pozícióra világosan meghatározzuk. Kíváncsi válok majd, hogy találkozunk és megfelelően hamarabb megbeszéljük Duncan meg Rich. Na, akkor térjünk rá a fő feladat. I'm in. Anything I need to know before I start up this chair? Every NSN is different, man, so I'm not sure what to expect. I'm guessing you'll end up in some kind of virtual conference room. No one else should be in there. And if they are? They'll see you as Miller, so say something snippy and log off. Okay. Where do I find these stored conversations? Hell if I know. This is your plan. But holographic recordings take up a lot of virtual memory, so you may have to look in several places. I'll just have to play it by ear. Exactly. The whisper chip is still in place, though, so we'll both know when you've done it. Good luck, Adam. Kapcsolódás, bejelentkezés, betöltés az avatárt. This is different. Arra tornyok feltörve 5-öt kell. A neurális alhálózat NSM adat tárkányok. Az adattorony megtalálása és elérése. Használat távoli hackerés a szerver blokkon, hogy utat csinálja és elérhetetlen területekkel juss. Figyelem a biztonsági eszközökre, ha ezek működésbe lépnek, kiasztás fog szólni, és minden megtörhető akadály visszaáll. Hát igen, nincs távoli hacker, és ez nincs kifejlesztve. Célozd a csomópontra az E-gomb, a távoli hackerés. Szerverblokk kapcsolódás. És mit kéne csinálni? Céloz.
Már nem tudtam, mit akar a játék. De most azt sem tudom, mit akar, ezt azért célozza. Itt szaladgál egy csúszka, meg alul, meg mit tudom, hogy gondolom mennyi időm van, de hogy most... Hogy meg kellett nyomni a lövésgombot, tehát például a balagér gondol rákapintani. Csíkből kell, hogy legyen benne. Ott van még egy. Itt van kell. Most a lézerhálót hogy kerülöm ki a kérdés. Háromszor próbálkoztak, de most egy mindig nem jöttem rá, hogy így most mi a lényeg benne. Most mikor benne van, akkor kell kattintani. Ületik előtte kéne, nem pont mikor belemegy. Most ez eddig jó, de én most hogy fogok ott...
Most melyik volt az vajon? Itt egy lézerháló van. Most itt lentebb vagyok, mint Kay. Ezt tudom használni. Na jó, van, szivatom magam erőteljes. Azt kellene élni, kérjed. De csak átjutok már. Állom, még most se tudom, hogy fogok átjutni még egy előtt. Keringezzük el egy főkörtét. Jó, megvan 2, még 3-at kéne. De már nehezítés, meg kamera is van.
most csinálják magamnak. Berezi. És működik, hogy a falhoz oldod? Aha, működik. Hogy baszogja. Nem láttam, hogy figyeltem, hogy két kamera van, bassz meg. Hogy oda kéne nekem átjutni, miközben kettő is néz, bazd meg. Hogy cselezem ki? Na most várjál már lehet. Jaj, nincs arra tovább. Aha, jó. Most kikapcsoltam a fajtól még. Hát. Most ez nem nagyon mozdít, de innen nekem bassz meg. Így látszólag. Én most meg tudjam kerülni. Ja, hogy ott van egy ilyen fal előttünk.
Ja, megvan 3, még 2 kéne. Gondolom, itt erre nem tudok kimenni, pedig igen. Hova került? Ja, kéne. Most miért volt jó? Ja. Nem tudom, miért jó, hogy az? Van megint egy ilyen telefonos hülyeség. Mert azt kell kiszámolni, milyen kattintás után körülbelül hol lesz. Ez nem tudom, miért jó nekem, de... Csak tippelgetek. Nem lát. Mert úgy működik a ráállok. Nem.
Van egy létre vagyunk. Ja, most megkerültem a mozgó lézerhálót. Hát most egy kettőt hogy? Ja, kezd így nehezíteni. Ez ebben lesz az, amikor majd 3-at kell, mi? Mert akkor nem téved. Eddig oké, de... Nem tudom most ez mire volt jó nekem, hogy ide jöttem. Ó, hogy a... Ja, már ott egy lyuk volt. De csak amit csinált kell megtalálnom, azt hogy nyitom ki. Csak ez van, ami... Építsek egy tornyot, azt felmászni oda. Bejöttem, de hogy fogok kimenni.
Ez bántít engem. Sending your team to Dubai was my call, but now we need to go by the book. Focus on Ark. You want me to pin all of this on them? The bombings in Prague, the break-in at VersaLife, Dubai? Officially, all 5 attacks involved augmented terrorists. Is that clear? Yes, sir. But send the reports if you want me to prove it. Because Ark doesn't operate in North America. Place call, Hong Kong Alpha 10, priority message. We've got a problem. Miller wants to see a report on the break-in. What break-in? The one your San Francisco research facility is supposed to have any day now. What? What exactly did you tell him? Never mind. I'll take care of it. In fact, it may even help me clean up a related incident. What have you heard from our man inside Ark? Not much. He has to be careful transmitting. Rucker may be onto him. Then it's time for him to use the Orchid. Tell him. Killing Rucker... Are you sure it's a good idea? I mean, it'll certainly make things easier during Phase 2, but... Are you doubting me, Joseph? I'm merely concerned that the rest of the Council might not like your call. They seem less cohesive these days. Rucker's death may upset some of them. But at this juncture, Brown is the only person we pay attention to. Once Rucker is dead, I'm positive he's going to make his move. Do it! End call. Alex, did you get all that? Hell yeah. Don't tell me this isn't the proof we're looking for, Adam. This is big. Janus needs to hear it. I want to talk to him this time. Set it up. Let me know where. It'll have to be somewhere safe. Leave the task force when you can, and I'll contact you with a location. Mit akartam még mi? Még 2 lesz ki. Most már 6000-et kell kifarmolni. Meg kezd zsiványkodni, hát így egyre többet ki. Egy küldetés kiiktatva. Tudom menni kell Stanek után kutatni. Adam, what are you doing in here? Ja, hogy mit keres itt az irodájába? Need to speak with Director Miller about my investigation. Thought maybe he was in the NSN. You?
Same. Only just leaving him a message. It's about Vince Black, our organized crime division head. I'm worried. I was hoping maybe the director had heard from him. Black's still deep undercover inside the Diwali organization, isn't he? Kind of deep that can be hard to swim back from sometimes, yeah. He's supposed to meet with me once a week so I can bring him back into the shallows, only he never showed for our first meeting. From what I know of the Diwali, their influence extends outside of the Czech Republic. Maybe he's out of town. Maybe. Maybe you could find out? Sure, I think I can do some digging around for you. When was the last time you heard from him? First and last time was in his office a few days ago. He seemed antsy, kind of nervous that I was there, you know? Well then maybe I'll poke around his office a little while I'm here. Stop now, right? Well, listen, Adam, Lyon's waiting on my initial batch of reports, and I'm sure Director Miller wouldn't be too pleased to find us standing in his office, so... Unless there's something else, I think this is where I'll check out. Hát hirtelen azért hazudtam, mert lehet, hogy mondom, hogy kettős ügynek a doktor van hely, de... Tudom. You mentioned Leon is expecting your first batch of reports. You don't answer to Director Miller? I'm a civilian employee, specializing in habituating deep cover operatives. You're not an agent. So why did you choose to work with badges? I started out working for LIM International, helping patients cope with the emotional strain of augmentation. After the incident, I needed to change my focus. Interpol was looking, so I moved my clinic to the public sector. So you answer directly to Joseph Manderley? It was Joe's idea to get a psychological clinic up and running inside our field offices. But listen, Adam, I have a small mountain of agent files to process, so if there isn't anything else... Még lenne egy kérdésem. Vagyis kettő. Joe, huh? Sounds like you and Manderley are close. We're close because I used his first name? Well, you said you joined TF-29 after the incident. I assume that maybe you and Manderley started together when the task force was launched. No, I arrived after Joe did. Look, Adam, we should probably get out of here, don't you think? Még van egy kérdésem. Yeah, you're probably right. I am curious, though, where Manderley came from exactly. Heard he jumped over quite a few heads to get to the big chair at TF-29. Must have some pretty influential friends pulling strings. Why the interest in our boss? I'd just like to know who everyone is. If Joe had help, I'm sure it was from people who share his vision for what this task force could become. Anyway, listen, I really do think it's best if we get out of Miller's office before he returns, so if you'll excuse me,
Nem, még ameddig lehet... Nem tudtam feltenni azt az egy darab kérdést. Kezdjél gyanúsnálni nekem. Az egy dolog, hogy én itt kutatgatok, mint egy... De te is pont itt voltál, és senki nem gyanúsnáltál. There, you see that? The original digital Robin Hood. When he got pinched, the task force made him a deal. Work for us or go to jail. Pretty easy terms for a guy like Chang. Egy kérdést nem engedtél még feltenni. I'm not surprised. You catch me going in there. Well, they're not the most cooperative. Adam, I'm glad you came back. Yeah, we've seen it already. Pedig én akkor is megpróbálom megkérdezni tőle. Adam, what's up? Did you check out Black's office yet? Not yet, no. I hope you can find a lead. I feel so damned handcuffed, you know? I understand, don't worry. If there's something to find, it'll get found. I'll see you around, Doc. Mert nem néztem meg a küldetés információ, de még hirtelen mondom, hogy még így sétálta az, hogy kerültünk az irodádba hirtelen. Fekete patéra. Keresés Vincent Bank irodájába. Vincent Bank még nem érkezett meg a titkos Váli akcióból. Megígértem, hogy Dr. Delára az elnök. Utána nézek, hol van. Misszió tájékoztatás, Dr. Delára az én különleges missziológus egy eltűnt ügynök miatt aggódik. Vincent Bank beépített ügynökének nyomozottat Váli bűncsalád után. De most arra már be kellett volna jönni a sötétből. Második emeletem van. Pedig már egyszer bementünk oda, aztán szintnéztünk. Find out, but it's not a priority. It's just chatter on top of chatter. De itt találtuk a vonatjegyet, nem? De. Chile, they committed massive voter fraud when they rigged the electronic voting system and elected a 12-year-old boy as president. Valami más nyomnak is lennie kell. Russia hacked combat drones attacked St. Petersburg. And in the US, millions of workers lost their jobs when the collective leaked classified corporate documents, causing several Fortune 500 companies to go bankrupt. Viszont hol vagy? The collective is one of the Megvannak most az dangerous adataim. criminal organizations in the world. Nem olyan könnyű nekem elárulni a férjemet, nem olyan könnyű elárulni a férjemet. Nálam van a jegye, Berlin egyirányú. Akkor megegyeztünk, találkozunk a Red Queen-nél egy óra múlva. Miért ilyen sokáig? Red Queen's veszélyes hely, felüzletet. Még egy utolsó dolgot kell elintéznünk. Akarod, hogy vége legyen, vagy sem? Rendben, várni foglak offline. Information archived within the walls of Palisade Property Bank is beyond the legal jurisdiction of any government. Delara, I'm in Vince's office. I think I have a lead. An appointment Vince made with an informant. That sounds promising, Adam. You willing to follow up? Only way to find out what happened to him. If something happened to him. Let's not assume the worst just yet. Always watching, because you are always... Találkozz Vince Black informátorával. A számítógépben lévő e-mail szerint a Dovne Milla nevű informátorral kellett volna találkozni. A találkozót a Red Queens nevű szórakozó helyen tervezték Mielent Váli területén. In part
two-part look at the Human Restoration Act. I am joined by the head of the Department of Sociology at Harvard, Dr. Sten. It is a pleasure. Kimaradt a szórát. Pedro Majperin. Ez egyes szintűt. Access granted. Nézzük Pedro üzeneteit. Hallottam erről a fickóról, a Dál és keresi, amely Vincent aktárt életét, nekem ugyanaz pont, mint bárki másnak. Part sem mond, ma csak nem muszáj tudom, hogy van egy titkos rejtek helye valahol a helyszínen, talán van néhány aktája, de nem tudom. Szükségem van az információra egy lehetséges fegyverkereskedőről a Vörös Lampás negyedben, aki a vári és helyi zsaruk radarja alatt dolgozik. Bár lehet, hogy kapcsolatban áll egy másik bűnöldöző szerveivel. Tudod, hol tartja Vince az aktáit? Pedro, megkaptad az iroda melletti raktályiség kódját, 6354. Menj, nézd meg. Szerint már lehet, az feltört, vagy minden. Ez 6000 kell, most összefarmasz 2800 komponent. Of course the police don't want him there. It's pretty messed up. We should find out. The amount of data to shift through is huge. A számított helyét is fel lehetett volna egyszer kétszer is volt a gépekre. My goodness! Good luck finding the people who hacked us. Hopefully it will turn out to be nothing. Yeah, I guess. Most hova sietsz, Marcy? See smoke! Can't believe a word they say. Nice talking to you, Jensen. For a change. Hol kell eljutni? Vörös királynő. Start staying away from the crowded areas. God, my skin. Enough problems already. Get off me, you bastard! Leave me alone. You have no right to touch me. Mintha szállja álma benne.
Rather, let's stay quiet. Nameless, névtelen. Jo, díky všem, že jste dneska přišli do Rudý královny. Máme holky, máme kluky, máme tady všechno. The red light, mister. Come and enjoy the fun. Jízda začíná. Man, I'm holding. I'm holding. I can't believe I've been working in this city for 2 years. Well, it has a bit of a reputation. Private booths, rooms you can occupy by the hour. You get the idea. Bekerülne aztán így lesz egy tisztán. Nem itt be. A csapossal lehet kereskedni. Hey there, handsome. Want a drink? Az, hogy kész egy italt erre, mire értény után ma eltüntet velem valami héten. Táskával jársz? Helkötje, szes tu szám. Én nem érek egy csehül, hogy mit mond, de... Ellenőrzik a WC-t. Kifele, én meg befele mennék. Nincs mozdítható cucc. Go away from me. Az kidobót jelent, vagy nem tudom. Vagy csak... She put the place here? In a private room? With us? I'm sorry, but I'm still freaked out by all of this. So she's having a fling with an augmented gigolo. So what? Couples use sex toys together all the time. Think of this as a safe thing. So the digital age, and we at Palisade Property Bank have made addressing those concerns priority one. Information archived within the walls of Palisade Property Bank is beyond the legal jurisdiction of any government. I don't care what the politicians say. As soon as the axe comes down, the augmented are as good as extinct. I love it. Még az hangszigetelt is ráadásul. Oh, you. I've never heard that one before. You're so clever. Hát mondjuk kinek milyen tetszik, hát most... Feel that rhythm. Don't bother trying to be tricky, Sugar. They've been watching you since you set foot into the district. You stick out like... what do you Americans say? A sore thumb? Yes, that's it. You look so small from up here.
You could get a closer look if you book a room. Novej, mohla bych ti ukázat ty nejkrásnější místa. Jo. I can recognize a former police officer from a mile away. Once they learn the walk, they never forget it. Jo, hát... I started dancing around the pole. Does it show they learned from Dominic? Come to his senses. No, Mrs. Catholic. I have enough theatrics from that vampire Redditch. Yes, Mrs. Catholic. Boys can be such idiot creatures. Why is that? Something to do with the That's hippocampus, fine. Mrs. I'll just take it Catholic. off your corpse Difference in neural connections. I think it's because boys think with their dicks. It could be that too, Mrs. Catholic. Miért tulaj, vagy most mi? I expected nothing less of you, Oyo. Master Catholic, I am the owner of the Red Queen. I make a point of knowing everything important, but you, I do not know. Could be I'm not important. Oh, please. Have you seen yourself in a mirror lately? Besides, I have a healthy curiosity. It is important to a mother. Mom wouldn't be thrilled about me being in a place like this. Really? I can't imagine why. A good time never hurt anyone. If you say so. Oh, but I do say so, Metal Man. And my word is law in my domain. So relax. Enjoy yourself. It's a very wholesome place. Wholesome. The Red Queen is a family business. My eldest son works the bar. The other does security upstairs. Come in on the weekend and you'll meet one of my nieces, Agnieszka. She's the late show. You see, around here, nothing comes before family. What can you tell me about the red light district? Oh, you can't be that naive. Then again, we don't get many of your kind through here. As clients. Why is that? Because the Diwalis control it. Now, if an Og's money is good, it challenges our preconceptions. We can be very accommodating. Still, when it comes to your kind, some among us are... what's the word? No. Our mistrust is not based on ignorance. A man's wants, desires, demands. Those are predictable. But technology has proven itself most unpredictable, don't you think? This place. It's a Diwali-run operation, is that right? Half of Prague is a Diwali-run operation. My family has a God-given talent for overseeing things, and well, poor Prague. It was in sore need of oversight. What do you oversee exactly? I oversee this club, obviously.
as well as certain relationships, certain efforts that require a matriarch's touch, and the comings and goings of certain strangers who ask too many questions. Vagyis mondod nekünk, jövő kérdezéskerését. Flattered if that was a threat. Be careful, Metal Man. You don't really belong here. That's what they tell me. I've heard enough for now. Leaving already? You don't look shy. Van egy tiltott szobának néző dolog. Véget a szórakozás. Listen, jerk. I don't know you. You don't know me. Let's keep it that way. Jó. Ide nem tudok átmenni, mert... Ahoy. You want to drink? See the bartender. You want anything else? You know what to do. Well. Ugye az a menet közben tele lettek készletünk. This place or what? Absolutely. The architecture in the old sector was great. But this area is every bit as amazing in a completely different way. My favorite color is black. Too bad there's no helicopter. What about you? I'd love to see the way the two eras come together from above. When I was in Nepal, we slept on the roof one night. It was gorgeous. It would be great if this building had something like that. Mivel csak neki van név. Are you Vincent Black? It's me, Dobramila. Please, you... No, you are too... I'm sorry. I have made a mistake. I'm waiting for someone. Know about your meeting. And I'm as eager to find Vince as you are. Maybe we can help each other. Who are you? What is it you think you know? Vince and I work together. I know who he is. I know what he does. And I know there are people worried about him. Is he in danger? Has something happened to him? I don't know yet. That's what I'm trying to figure out.
but I get the feeling he's not the only one who might be in danger. That was some shot in the dark. You had no way of knowing who I was while I was here. It wasn't a total shot in the dark. You're obviously not the Valley. Though I should have known right away that Vince Black wouldn't be augmented. I should be more discreet. We both should. What kind of trouble are you in exactly? Vince wanted me to tell information about my husband's operation. Vlista runs a... It's something Vince was digging into. Come closer. Pretend you're kissing my neck. Ennyivel el is mentünk volna nyilvánosabb helyre. Úgyhogy játszok itt. Your husband runs a Diwali operation. I'm assuming there are people in here who know who he is. You don't think me kissing his wife might draw unwanted attention? Flirting is one thing. They expect it. He cheats on me, I cheat on him. But his business is something else entirely. We must be discreet, darling. Please, I'll tell you whatever I can. Whatever you want. But not here. This isn't the time to ask questions. You understand, yes? We should talk somewhere else. I am leaving by train tonight. There is a secluded courtyard by the tracks. Shikashka. Go before me and I'll meet you there. I don't want anyone to see us walking out together. Sure you'll be alright until then? I've survived marriage to that man for this long. I think I can make it one more night. I'll be okay. I just need another drink to get my courage up and to loosen my tongue. We'll see each other soon. I promise. Vagy rábasztam, hogy most addigra megmurdeltetik. Ez igazából. Romnélának az informátornak kellett volna átadni a Vince-nek a válik férjéről. Ő a legjobb kapcsolaton viszont megkérdeni tartózkodást ilyen kapcsolatban, de nem hajlandó részletekben bocsátkozni, amíg nem találkozok egy félelső helyen. Az említett egy udvart a sinek mellett. Ez... Ja, vagy most sétálunk egy csapdába be. Whiskey, am I right? Azt mondtad, én iszik egyet. Hát az utolsó idő. Szerintem nem fog utána. Megnézzük, de szerintem a piálás után nem így indul el. Pesgőzik, ja.
ugye lehet itt váratok itt fél óráig, akkor se fogom nem mondani. What time do you get off? Voltál Isten. Most mehetek át megint a régi terület. Kettőt is jelölt. Nem tudom. Váli terület. Ír, stól, az nem tudom. Van egy. Price. If you're ready to pay, we're ready to play. Larry, there? What is it, Adam? Any word on what happened to Vince? I just spoke to his contact. A woman he was supposed to meet to get info on some to Valley Op. Problem is, he never showed up. I have a really bad feeling about this. Do whatever you can, Adam, to pick up his trail. Let's hope he's all right. Miért van ennyi a gyanúm, de már szerintem most a release-ből majd ide kell bejutni. Can't defend against that kind of thing. Nice outfit. Don't quit, that's all. Nothing suspicious here. Ja, a zöldet kéne használni a természetes embereknek, a pirosat meg az augmentáltoknak. Na jó. Tudod, mikor tartjuk ki szabályt. Így akkor ez az augmentáltoknak való része az metróvonal. Ez egy 4-es szintű. Na nézzük. Nekünk ide most le kell menni. Szerint sikerül ezt a küldetést megcsinálni.
ezt nem tudom megerősíteni, mert nem kerestem annyira nem Prágában, hogy a megállóknak a neve az pont ugyanaz, mint az igazi való. Egy rózásnak menne a csík. Vagy csak a hulláját találjuk, nem bőven, csapdába csap. Tehát a jelöléseket követnénk, nekik a piros aurát kéne menni, de... Wrong fucking lot, hands up. Hey, does anyone hear a clanking sound? What the hell? Mi a pokol? Hát udvarra kell bennem. Or marshmallows, or something. This is not Ja, nem erre. You don't belong here. Valaki jön felénk, de hogy most... Just a little further. Most I én nem want to make székel, sure I mert wasn't ezt nem followed. székelajnak mi. Hát még egy előre jött benne. I think it is safe for us to talk here. Finally, together we can make Vesta pay. Vlasta, your husband. What's this about exactly? You said you have information. Smuggling. Weapons. Drugs. Whores. You name it, darling. All of it is heading east. I have the address of the locker where everything is stored. And I have the code to get in. You will see for yourself. And then you will do what you think is best. Na, még pár infóm kéne. You want me to shut down your husband's smuggling operation? Why? I agreed to sell out my husband in exchange for a new life. Vince and I were still negotiating the details. You are looking for Vince, trying to pick up his trail. I guess I am negotiating with you now. Most tanúvédelem lesz, hogy mi? De háttérben nem tetszik ott valaki nekem. What else do I need to know about your husband? Vesta is like all young Diwali. You cannot argue with them. You cannot intimidate them. You cannot appeal to their heart. All he cares about is delivering on time and chasing after women who are not his wife. Is that why you want to get back at him? Because of something he's done to you?
I have no illusions about who I married. I knew he was ambitious, eager to please the wrong kinds of men. But I didn't think he would turn into this monster. I want him to test failure, to have to walk home with his tail between his legs. Nem tudom miért ezek párbeszéd If I abban get nem involved in él. this, there's a chance he might not walk home at all. What you do with the information I sell you is up to you. All I care about now is starting over. How did you know to trust Vince with all this? What made you believe he can help? I didn't know. Not for sure. All I knew is that very few are willing to stand up to men like my husband. I had heard that Vince Black was one of those men. But when he didn't show up to our meeting, I don't know what to think of him anymore. I put my faith in you now. You know of any other ways to contact Vince? Or do you know anything that might explain why he didn't show up? All I know is that Vince wanted information about my husband. And that my husband... Vlesta knew the name Vince Black. He cursed it often. I believe he feared Vince. All this sneaking around, exposing your husband's criminal activities. How much danger do you think you're in? I don't know. I was scared waiting inside that damn club. Paranoid. But I think the worst is over. I'll be out of Prague within the hour and he'll never see me again. Assuming you can pay, of course. Right, this information you have, how much do you want for it? The price of a ticket to Berlin, with enough left over to start my new life. That is what Vince and I had agreed. They say Berlin is a good city for those wanting to be lost. Here, the ticket's already been bought, open-ended. You leave when you want. All right. Thank you. My husband owns a storage locker next to the Palisade Bank. The code is 2565. It is the centerpiece of his operation. I hope you find what you're looking for. Dorogna Milla térképe. Dromlami egy régi nyugta hátuljára firkált a féle csempész üzletének helyét. Úgy tűnik nincs messze a Palisade banktól egy kód, amivel be lehet jutni. 25-65. Volt ez, hogy válni kellett rá.
Ez az udvarában a Vince Black informátorával kezdve találkoznom, hát de az állított, hogy Vince odaérhet, és birtokában van egy érdemes várni. Olvassa el a tájékoztatót. Milla férje egy váli csempészetet működtet a Périsét bank előtti raktár szekrényből. Ennek a szekrénynek a pontos helye és az információ, amelyet a Vince Black annyira próbált megszerezni. És lényegében megint vissza kell menni a másikba. Nem tudom miért nem lehetett csinálni, most innen átmész oda, azt akkor még kellett feldarabolni. Megint metrozni. You have the information you'll need to take down my husband's operation. Eddig nem néztem volna meg, most megint megnézett itt velem a játék. Delara, the Diwali op Vince was digging into? I've got the address of a smuggling locker he was looking for. Huh, maybe he's still looking. Or maybe he found it some other way. This information, you came by it how exactly? The informant Vince was supposed to meet. She agreed to work with me instead. That doesn't surprise me. You're good at gaining people's trust, Adam. It's a rare skill. Point is, I got a lead. I'll let you know what I find. Jó, szerintem mentünk egyet, azt következő alkalommal metrózunk.